Az Aluljárókban készült sorozat után visszatértem, most újra egy stúdióbeszélgetésre jelentkezem, de ennek premierje kivételesen nem csütörtök este van, mivel ez a mostani téma nagyon aktuális, tehát nemigen tűr halasztást. Egy pillanatra azért megemlékeznék a legutóbbi Aluljáró sorozatunkról, ami őszintén mondom, nem várt sikert aratott nézőink, de hallgatóink körében is. Tulajdonképpen kicsit csodálkozom is rajta, mert pusztán az, hogy megszólítva embereket az Asztória és a keleti pályaudvar aluljárójában miért váltott ki önökből ennyi kedvességet, jóindulatot, szolidaritást és még elismerést is, nem könnyen értelmezhető, bár a kommentjeikben önök kicsit segítettek nekem. Végül is csak olyan sorsokat mutattunk be, amelyekkel akár nap mint nap találkozhatnak az életben is. Az önök bíztatása nyomán elgondolkodunk rajta, hogyan tudnánk megoldani, hogy esetleg gyakrabban forduljunk meg az életben, és kerüljön fel felületeinkre hasonló, tehát a hétköznapi emberekkel készített riportműsor, még ha alkalmanként nem is azonos helyszíneken. A feliratkozást a Friderikus Podcast csatornájára már csak ezért is kérem kitartóan, akár itt a youtube.com-on, de csatlakozhatnak hozzánk a Facebookon is, ugyanis ha feliratkoznak, garantáltan nem fognak lemaradni, például az olyan sorozatunkról, mint ez a bizonyos kétrészes Aluljáróban készített riportműsor is volt, mert a YouTube értesítést küld a feliratkozottaknak minden premierünk előtt. Ezek után pedig jöjjön egy rövid előzetes a mai beszélgetésből, majd támogatónk bejelentkezése, és aztán már kezdünk is. Az európai civilizáció, a transzatlanti együttműködés tényleg egy értékválasztáson alapul, korán sem tökéletes ennek az értéknek a megjelenítése, ugye ezt nem is kell mondanom, de hogy ennek az alapjait is a sútba dobjuk, akkor kiszámítható a következmény, akkor tényleg az fog következni, amit talán idéztem is már máskor, amit Robert Kagan, ez a egyébként republikánus hátterű nemzetközi kapcsolatokkal foglalkozó szakértő fogalmazott egy könyvében, hogy a dzsungel vissza fog nőni. Ne legyenek illúzióink, tehát ne gondoljuk azt, hogy most föltaláltuk a spanyol viaszt. Nem találtuk föl. Az fog ismétlődni, ami ezt a világrendet megelőzte. Ez a világrend egy unikális történelmi korszak, egy unikális konstellációban a második világháború borzalmainak a sok hatására tudott felépülni. Ez a sok hatás sajnos elmúlt, és most visszatérünk a nullapontra, és kezdünk mindent előről sajnos. Nem talált ki semmit sem az emberiség, valami újat, valami jobbat ennél, akik most jönnek, és multipoláris világrendetről beszélnek. Azok azt kínálják számunkra, amiből 2 világháború kitört. A műsor támogatója, a Nissan magyarországi forgalmazója, a Grand Automotive Central Europe Kft. És akkor belekezdünk. Bekövetkezett az, amit a világ józanabbik és demokratikusabb fele a legkevésbé szeretett volna. Egy sok tekintetben kiszámíthatatlan, más szempontból viszont nagyon is kiszámítható ember kerül az Egyesült Államok elnöki székébe, Donald Trump. Egy olyan ember, akiről az őt közelről ismerők, volt miniszterei, katonai vezetők, úgy gondolják, hogy az amerikai demokráciát felcseréli az Egyesült Államokban eddig ismeretlen parancsuralmi rendszerrel, hiszen nem alkalmas vezetésre, csak uralkodásra. Akit sokan bohócnak, vagy éppen pszichiátriai esetnek tartanak. Akit Charles Gati, magyar származású amerikai politológia professzor, beképzelt, tudatlan és akaratos emberként jellemez, volt nemzetbiztonsági főtanácsadója John Bolton pedig ostoba fráterként hivatkozott rá. Aki ellen szavazásra buzdítottak Nobel-díjas tudósok, ex-elnökök, tekintélyes republikánusok, mint például George Bush egykori alelnöke, Dick Cheney, vagy olyan amerikai világhírességek, mint Taylor Swift énekes, de George Clooney színész rendező is. És mégis amerikaiak 70 milliónál is többen adták rá a voksukat, és bízták meg újabb 4 évre az ország vezetésével Donald Trumpot.
Mi lesz Amerikával, és mi lesz a világgal ez alatt a 4 év alatt? Erről beszélgettünk a múlt péntek este Buda Péter nemzetbiztonsági elemzővel, volt nemzetbiztonsági főtiszttel. Hogy mindjárt a közepébe vágjunk, Trump most is 2016-os jelszavával és mozgalma élén vonul majd be januárban a Fehérházba, a saját jelszavával, amely azt ígéri, hogy ismét nagyjá teszi Amerikát, ezt ismerjük már jól. Mit jelent Trump számára Amerika nagysága? Mit jelent az, hogy Amerika az első? Mivel szemben az első? Hát ez szerintem inkább egy ilyen reakció arra a fajta külpolitikára és belpolitikára, amelyet a korábbi adminisztráció is követett, és amely alapvetően a multilaterális diplomáciában hisz, és abban, hogy az Egyesült Államoknak van egyfajta globális felelőssége abban, hogy a világ folyamatai merre felé haladnak. Ezzel szemben a Trumpnak a külpolitikája az elszigetelődés pártibb, illetve van ennek szerintem egy teljesen prózai vetülete is ennek a kijelentésnek, ami tulajdonképpen az erre hajlamos emberekben azt a fajta nacionalista öntudatot, identitástudatot erősíti, amellyel egy megfelelő választói réteget Trump maga mögé tud állítani. Tehát tulajdonképpen nem feltétlenül kell nagyon sok mindent beleolvasni ebből a szempontból, pusztán azt, hogy ez az amerikai megfelelője a nacionalizmusnak. De lehetne egyáltalán befelé fordulva, tehát csak önmagára koncentrálva nagyjá tenni Amerikát, azaz lehetne Amerika nagy, ha elveszítené meghatározó világpolitikai szerepét? Egyértelműen nem a válasz. Erre az Egyesült Államok története során számtalanszor kénytelen volt rájönni. Volt erre minimum 2 világháború, de tulajdonképpen Amerikának ebből a helyzetből nincsen menekvése. Ő globális szereplővé vált, gazdaságilag az érdekei abszolút globálisak. A világ olyan szinten globalizálódott, hogy abból nem lehet kilépni még egy Amerikánál jóval kisebb országnak sem. Az Egyesült Államoknak, amelynek a gazdasági pénzügyi érdekei át és átszövik a világ kereskedelmi, világgazdasági és a többi folyamatait, egyszerűen ő nem tudja megtenni, hogy ne legyen bizonyos értelemben mindenhol ott. Tehát az eseményeknek a befolyásolásával, az érdekeinek megfelelő alakításával, ami egyébként nem feltétlenül rossz a világnak, hogyha ez egy felvilágosult érdek, és nem pusztán arra irányul, hogy minél többet préseljen ki a világból a saját maga gazdagsága érdekében. Nyilvánvalóan ez nem egy fenntartható modell. Fogunk még erről beszélni, de most az elején szeretném viszonylag röviden veled megfogalmaztatni, hogy véleményed szerint mi volt vonzó az amerikai tömegek számára Donald Trumpban? Van egy gazdasági, meg van egy identitásbeli aspektusa ennek a problémának. A gazdasági az egyszerűen az emberek zsebébe keresendő, már pontosabban az, ami nincs ott a zsebben, tehát a pénzhiányban, abban, hogy annak ellenére, hogy az amerikai gazdaság az elmúlt években nagyon jól teljesített, GDP terén és egyéb más mutatók terén is, ennek a sikernek a hétköznapi ember szintjén érezhető hatása nem feltétlenül jelenik meg közvetlenül. Bizonyos időre van szükség, jó eséllyel pont a Trump kormányzás alatt fog ez már valósággá válni, ahhoz, hogy az az infláció, amely egyébként nagy mértékben a Covid időszaknak köszönhető, ennek az inflációnak a leküzdése terén elért eredmények, ezek jelentkezzenek a hétköznapi bevásárlások szintjén is. Tehát egyelőre úgy érzi az amerikai, hogy rosszabbul él, mint 4 évvel ezelőtt, hogy fogalmaztak, de az a gazdasági átalakítás, amelyet a Biden korszakban végül is realizáltak, igen, annak jótékony hatását Trump uralkodásának első pár évében fogják érzékelni. Hát addig nem történik valami olyasmi, ami ezt a folyamatot megakasztja, de valóban, tehát ezek az intézkedések, ezek olyan természetűek, amelyek úgymond az átlagember szintjén, most ezt idézőjelben mondom, a hétköznapi bevásárlás szintjén nem feltétlenül azonnal jelennek meg. A másik aspektus az viszont az identitásbeli aspektus, ami szerintem borzasztóan fontos. Gondolok itt arra, hogy nagyon-nagyon sokan vagyunk, és egyre többen vannak körülöttünk olyanok, akik más kultúrát képviselnek. Ez nem feltétlenül rasszizmus jelent, bizonyos embereknél igen. Nagyon sokaknál egyszerűen egy kulturális otthontalanság érzetet, ami félelmet kelt az emberekben. Ezekre az emberekre elképesztő hatékonyan lehet hatni akkor, hogyha meglovagoljuk ezeket az érzelmeket, hogyha feltupírozzuk ezeket a félelmeket, ha
azt a képet vetítjük eléjük, hogy csak én tudlak megmenteni téged ettől a kiszolgáltatottságtól, mert irtózatos migráns hordák várnak a határon, és próbálják elvenni az otthonodat és az identitásodat. Van probléma a migrációval az Egyesült Államokban, vagy Európában is, de ennek nyilván a megoldása nem az, hogy felgerjesztjük ezt a félelmet, hanem azokat az intézkedéseket meghozzuk, amelyeket kell. Ugyanez egyébként a probléma érvényesül a szexuális másságokhoz fűződő kapcsolat terén. Ebből is lehet riogatni az embereket. A gyerekek átoperálásával is lehet riogatni az embereket. Ugye Trump nem tartotta vissza magát attól, hogy olyat mondjon, ezt magam saját fülemmel hallottam, hogy nem tudhatjuk azt, hogy a gyereket elengedjük reggel az iskolába, hogy fog hazajönni. Utalva arra, hogy mintha az iskolákban, az Egyesült Államokban arra készülnének, hogy egyik nap elmegy a gyerek az iskolába kislányként, és kisfiúként jön haza, vagy éppen fordítva. Nyilvánvalóan nem igaz, amit mond, viszont lehet az emberekre hatni, ezeket lehet szépen gerjeszteni, erre rászállt a közösségi média, adott esetben ebbe beszállhatnak azok a fajta másik államtól származó erők, akiknek érdeke az, hogy destabilizáljon az Egyesült Államok, és sajnos van az a réteg, aki fogékony az ilyen szintű impulzusokra. De a fehér középosztályi keresztény identitárius politikába vajon hogy fér bele az amerikai választók szerint egy elítélt bűnöző? Mert Trump egy elítélt bűnöző, ki kell mondani. Azok az erők, amelyek keresztény értékrendre hivatkoznak az Egyesült Államokban, és keresztény identitásra hivatkoznak, ezeknek az erőknek semmi köze nincsen a kereszténységhez, mert ha lenne, akkor nem gerjesztenének gyűlöletet azokkal szemben, akik nem az ő értékrendjüket vallják. Ebből a szemszögből kiindulva szerintem semmi meglepő nincsen abban, hogy egy olyan elnököt emelnek pajzsra, aki az antitézise mindennek, amiről a kereszténység szól. Hiszen ez az elnök azt ígéri nekik, hogy mindezt teljesíti, azokat a sérelmeket, amelyeket egy magát keresztény meggyőződésű ember elszenved azáltal, hogy a társadalom nem az ő értékrendjét fogadja el, ezeket orvosolni fogja azáltal, hogy jogilag, politikailag, büntetőjogilag adott esetben érvényt szerez ennek az értékrendnek. Sajnos ez keresztény szemszögből egy nagyon-nagyon lesújtó helyzet, semmilyen köze nincs tényleg a bibliai elvekhez, de mivel identitáspolitizálásról beszélünk, ezért nem is kell, hogy legyen köze a keresztény elvekhez, ez egy instrumentalizálása a vallásnak, egy politikai identitásteremtő eszköz valójában. Most kicsit hosszú leszek, de muszáj idéznem Trump egykori közvetlen munkatársait, kigyűjtöttem a véleményüket. Például Trump egykori ügyvédje és bizalmasa Michael Cohen azt állítja róla, tanúja voltam az igazi Trumpnak striptease bárokban, kétes üzleti találkozókon és azokban az óvatlan pillanatokban, amikor felfedtek ki is ő valójában. Ezek alapján megalapozottan állíthatom, Donald Trump egy csaló, hazug, szélhámos, egy zsarnok, rasszista, ragadozó, egy svindler. Mondja ezt egykori bizalmasa és ügyvédje. Vagy Bill Barr, a Trump kormányzat egykori főügyésze így jellemzi Trumpot. Megint csak idézem. Mindig a saját érdekeit és a saját egója kielégítését helyezi minden más elé, beleértve az ország érdekeit is. Ez soha nem volt számára kérdés. Aztán Fiona Hill, Trump egykori tanácsadója orosz és európai kérdésekben arra emlékeztetett, hogy az előző elnökség idején komoly problémát jelentett, milyen könnyű őt manipulálni, így fogalmazott. Nagyon törékeny egója volt az elnöknek, nagyon fogékony volt a hízelgésre, és mi mindannyian láttuk, megsértődött mindenfajta kritikára. Aztán Trump egykori oktatásügyi minisztere, Betsy DeVos szerint az elnök gyorsan megfeledkezett arról, hogy a közszolgálatnak felül kell emelkedni az egyénen. Ő még azt is megkérdőjelezte, hogy Trump megfelelő mentális állapotban volt-e ahhoz, hogy a világ leghatalmasabb hadseregének a főparancsnoka legyen. Trump viselkedése egyre kiszámíthatatlanabbá és aggasztóbbá vált mindannyiunk számára, és ezt tudtuk. John Kelly volt belbiztonsági miniszter és kabinetfőnök, aki úgy beszélt Trumpról, mint aki autokrata vezetők és gyilkos diktátorok csodálója, megveti a demokratikus intézményeket, az alkotmányt és a jogállamot. És ezek mind-mind, tehát Trump egykori munkatársai, elkötelezett republikánusok és amerikaiak. De a választók többségét láthatóan ez egyáltalán nem érdekelte. Akkor mit mutat ez? Mit bizonyít ez az amerikai nép érettségéről?
Nem használom az amerikai nép kifejezést azért, mert a választók közel feléről van szó, illetve kicsivel több, mint a feléről. Tehát gyakorlatilag a szavazóknak a fele, picivel több, mint a fele támogatja ezt az irányvonalat. Ettől még tragikus a helyzet természetesen, csak nem húznám rá ezt úgy egy az egybe az amerikai társadalomra. Hát arról árulkodik egyrészt, hogy nagyon sokan egyáltalán nem tájékozottak a politikában, és csak a hétköznapi bevásárlásuk szintjén döntenek ebben a kérdésben. Illetve arról árulkodik, hogy nagyon sokak számára az identitásbeli hangulatgerjesztés képes hatást elérni. Ezek a felsorolt személyek, illetve ugye még volt alelnököt is, Pence-t is említhettük volna, akiről aztán tényleg nem lehet azt mondani, hogy a balliberális elitnek lenne az embere, ugye szintén egy keresztény meggyőződésű valaki. Az ő személyük és az ő véleményük arról tanúskodik, hogy itt nem egyszerűen a szokásos ideológiai probléma áll fönn a demokrata és a republikánus szavazók között, hanem valami sokkal mélyebben húzódó probléma, ahova már nem tudta Trumpot követni a republikánus elitnek egy része. Az, aki számára mondjuk a saját szakmai tisztessége fontosabb volt, mint a hatalmi meg anyagi érvényesülés. Trump első elnökségének végére jól emlékszem, úgy, hogy elvesztette a népszerűségét annyira, hogyha nem is meggyőző fölénnyel, de 2020-ban a demokrata Joe Biden nyert vele szemben. 4 év elég ahhoz, hogy az amerikai választók elfelejtsék a korábbi tapasztalataikat, hogy ismét Trumpot választották elnöknek? Úgy tűnik, hogy elég. Nyilván ebben azért a demokratáknak is óriási felelőssége van, mert az a fajta szerencsétlenkedés, ami különösen a Biden-éra utolsó mondjuk fél évét, vagy akár 1 évét is jellemezte, most kifejezetten a választásra való felkészülésről beszélek, az azért elfogadhatatlan szerintem egy profi pártól, hogy egy olyan embert tartsanak pozícióban, illetve ne építsenek fel egy másik embert vele szemben, aki láthatóan alkalmatlan a feladatának az ellátására, mert már... Most Bidenről beszélek, mert már egyszerűen a koránál fogva erre nem alkalmas. Hát egy Egyesült Államokat vezetni, az azt jelenti, hogy az ember 0-24-ben ébren van gyakorlatilag. És nem pusztán aláír papírokat, hanem proaktív döntéshozóként működik, egy csapatot tart egyben, mozgat, globális rálátással az eseményekre. Ezt Biden nyilvánvalóan képtelen volt ellátni ezt a feladatát, és arra is képtelen volt, hogy gondoskodjon arról, hogy kitermelődjön mellette egy olyan jelölt, aki nem az ő népszerűtlenségét fogja továbbvinni, mint ahogy az ő alelnöke egyébként természetszerűleg tovább viszi, de igaza lehet azoknak, akik azt mondják, hogy egy időben felépített másik jelölttel ez a néhány százalékos különbség ez lefaragható lett volna. Tehát nem csak a Trump jelenséget kell ilyenkor vizsgálnunk, hanem a demokrata jelenséget, a Biden jelenséget is. Trump politikája sok más mellett érvényre juttatná az általa hagyományosnak tartott amerikai értékeket is. Csak hogy a hagyományosnak tekintett klasszikus amerikai értékek nagyjából ugye a következők: egység, individualizmus, egyenlőség, önigazgatás, szabadság és sokszínűség. Na de egység nincs, egyenlőség nincs, önigazgatás véletőleg nem lesz, szabadság nem lesz, sokszínűség meg végképp nem lesz. De akkor mik a Trump-féle hagyományos értékek? Hagyományos értékrend alatt arra a fajta ideológiai vonulatra kell gondolni, amit a szakirodalom keresztény nacionalizmusnak nevez, és amely az elmúlt években, illetve 1-2 évtizedben nagyon előre tört az Egyesült Államokban. Ez az egyébként az ideológiai elem, ami nagymértékben befolyásolja az Egyesült Államoknak a külpolitikáját is. Tehát én azt gondolom, hogy ez hagyományosnak lehet nevezni, értékrendnek már nem vagyok benne biztos, hogy igen, mert abban az esetben, hogy világnézeti meggyőződést ráerőszakolunk egy társadalomra, az már kirekesztést sem jár, és azt én értéknek semmiképpen nem nevezném. Problémámnak viszont annál inkább. Tehát akkor azt mondod, hogy Trumpnak egyébként nincsenek értékek, nincsenek értékrend? Hát, neki nincs, vagy számára nincs értékrend? Trump esetében ezt a kifejezést nem nagyon tudom értelmezni, őszintén szólva. A mögötte levő érdekcsoportok esetében már igen, de azok egyértelműen ebben a keresztény nacionalista irányba mutatnak. Ami konkrétan mit jelent? A keresztény nacionalizmus az egy olyan fajta instrumentalizált vallásosság, amely gyakorlatilag abban hisz, hogy a társadalmat, a politikát, a politikumot vissza kell állítani keresztény
alapjaira, és mindezt egy kulturálisan elzárt közegben kell megvalósítani, nem keveredve más népekkel, más vallásokkal, más civilizációkkal. Tehát amelyben a nacionalizmus gyakorlatilag és a vallási identitás egy szerves egészt képez. Ez azért érdekes egyébként, mert a kereszténység, mint olyan, annak az alapirata, a Biblia nem ismeri a nacionalizmust. Ő azt mondja, hogy Jézus Krisztusban nincsen se zsidó, se görög, se származás alapján nem különböztetünk meg senkit sem, és nem zárkózunk el más gondolkodású, más kultúrájú embertársainktól. Tehát ez egy elferdítés, az eltorzítása a kereszténységnek, ami szerintem sokkal nagyobb veszélyt jelent a kereszténységre, mint az, hogyha valaki nem hisz benne. De azt mondtad az imént, hogy a Trump mögött álló erők képviselik ugye ezt. Kik ezek a Trump mögött álló erők, és miért tudnak nagy befolyást gyakorolni a jövendőbeli elnökre? Azért, mert több 10 milliós tömegről beszélünk, és ők gyakorlatilag egy zárt, nagyon könnyen irányítható szavazói réteget képeznek, akik tulajdonképpen vezényszóra, néhány hívószóra, abortusz, homoszexuálisokkal szembeni fellépés, pontosabban abortusz tiltás, a homoszexuálisokkal szembeni fellépés, és még néhány ilyen. Ilyen hívószóra azonnal mennek, és mindenen képesek keresztül menni, semmire nincsenek tekintettel, hogy pont az, aki ezeket az ügyeket képviseli, mindennek az antitézise, és árkombokron keresztül győzelemre jutatják ezt az embert. Ezek a politikusok ezt felismerték, és azt kell mondjam, a legcinikusabb módon kihasználják ezeknek az embereknek a támogatását, ezeknek a tömegeknek a támogatását. És ezek mögött, az emberek mögött kik vannak? A hagyományos értelemben vett egyházak, vagy kik? Van úgymond a nagy egyházaknak is egy ilyen rétege, a katolikus egyházon belül ezeket katolikus integralistáknak hívják, tehát akik újra integrálni akarják az államot és az egyházat. A protestánsoknál az úgynevezett neoprotestánsok, főleg akikre ez jellemző, akiket ugye fundamentalistáknak neveznek, kicsit pontatlanul, mert hogy alapvetően ami jellemző rájuk, és ami problematikus most az, hogy ki miben hisz, az egy dolog, az önmagában nem probléma. A probléma az, hogyha ezt a hitemet én másokra rá akarom politikai és jogi eszközökkel kényszeríteni. Ebben a rétegben, tehát a neoprotestáns rétegben nagyon sokan, nem mindenki, tehát egyáltalán nem erről van szó, de kimondható, hogy a többség ezt az irányvonalat képviseli, és az utóbbi években egyre szervezettebben próbálták politikai szinteken és különböző bírósági, de az iskolaszékeknek a szintjén is a saját maguk befolyását érvényesíteni, amivel még egyszer mondom, alapvetően csak az a probléma, és onnantól kezdődik a probléma, amikor ez másoknak a jogsérelmével jár. A Trump csapat és ezen erők között nagyon szoros együttműködés alakult ki az elmúlt években. Például a Heritage Intézet elkészítette azt az úgynevezett Projekt 2025 programot, amely tulajdonképpen acélból készült el, hogy az új Trump adminisztráció működésének az alapjává váljon. Tehát egy kormányprogram, amely gyakorlatilag az elitváltástól a jogszabályoknak a teljes átalakulásán keresztül azt a célt tűzte ki, hogy ezt az ideológiai, identitásbeli harcot sikerre vigye. Ilyet láttunk a történelemben elég sokat, amikor uralkodók, politikai vezetők nyilvánvalóan nem hitbéli felbuzdulásból igénybe veszik vallásos tömegeknek a segítségét, ők pénzt és jogi és politikai támogatást adnak ezen vallási vezetőknek és az általuk irányított tömegeknek, viszont cserébe elvárják az ő támogatásukat, mivel ezek az erők a politikát a jó és a gonosz küzdelmeként képzelik el, a politikára nagyon káros hatással van, hiszen ellehetetleníti a kompromisszumokat, ami egy demokráciának a működéséhez tartozik alapvető. Miért szintként. Lehetetleníti el a Azért lehetetleníti el, mert egy ilyen vallási politizálás számára azok a politikai erők, amelyek az állam és egyház elválasztásában hisznek, nem azért, mert ők nem hisznek adott esetben Istenben, lásd Biden elnököt, aki ugye templomjáró katolikus, hanem azért, mert abban hisznek, hogy az államnak az a feladata, hogy pusztán a pályát tartsa nyitva a különböző világnézetű emberek számára, és gondoskodjon a játékszabályok betartásáról. Nem az feladat, hogy ő is beszálljon a játékba. Ezek erre a fajta koncepcióra, ezek a vallásos erők gyakorlatilag
valamilyen fajta sátáni ármánykodásként tekintenek, mert az ő értelmezésükben azt jelenti a keresztény politizálás, hogy a keresztény elveknek politikai és jogi eszközökkel érvényt szerzek. Következésképpen az, aki ezt megakadályoz engem, az nyilvánvalóan nem pusztán politikai ellenfél, hanem az Istennek az ellensége, akit ugye sátán, akit legyőzni kell. Nem meggyőzni, legyőzni kell, akivel nem kötünk kompromisszumot. Ez, mint a rák, olyan módon eszi meg a demokráciákat sajnos. Egy másik aspektust említve, mi az amerikai republikánus párt számára vonzó Trumpban? Az Economist szerint ugyanis Trump úgy hajtotta uralma alá a republikánus pártot, mint Ronald Reagan óta senki. A lap szerint követték őt a megfontolt konzervativizmusból a parttalan populizmusba, a fiskális fegyelemből a felelőtlen költekezésbe, az USA szövetségi rendszerének erősítéséből a potenciális meggyengítésébe. A tömeg. Ő az, aki képes volt kirántani a republikánus pártot abból a már tetszhalott állapotba való menetelésből, amely a Trump előtti korszakot jellemezte. Trump ezzel a fajta, mondjuk ki, primitív populizmussal, amit ő képviselt, képes volt egy olyan réteget elérni az amerikai társadalomban, akiknek a szavazatait le tudja szállítani. Túlságosan többet nem biztos, hogy képes ezt valaha is elérni, de be van lőve az a réteg, akiket ezekkel az üzenetekkel, azzal, hogy ő orális szexet imitál a mikrofonnal, híres embereknek a nemi szervéről poénkodik tömeggyűlésen, és a többi, el tud érni, amellett, hogy közben keresztény gyűléseken pedig drága keresztényeimként apostrofálva a hallgatóságát megéri nekik, hogy le fog számolni mindenfajta káros erkölcsi dologgal. Megvan ez a réteg, be van lőve, pontos algoritmusok alapján ki van számolva, hogy ezt Trump tudja szállítani. Más nem tudott ennyire cinikus lenni a republikánus párt környékén, hogy ilyen szintre lemenjen. Na de ennyire cinikus lenne a republikánus párt maga is? A cél érdekében mindent? A republikánus pártnak egy része, pontosan ennyire cinikus. Hát láthatjuk ugye a republikánus pártnak szenátusi képviselőházi vezetőit, akik mikor elbukta a Trump a választást, és megtörtént a Kapitoliumnak az ostroma, akkor utána kiálltak és elmondták, hogy szó nem lehet arról, hogy ők a továbbiakban Trumpot támogassák, nekik ebből az egészből elegük van. Ott van Tucker Carlson, ugye a idézőjelben neves republikánus média személyiség, akinek kiszivárgott a csetelése, telefonos csetelése, aki azt mondta, hogy borzasztó Trump, katasztrófa Trump. A jelenlegi alelnök jelölt J.D. Vance-nek néhány évvel ezelőtti nyilatkozata még az volt, hogy Trump Amerika Hitlere. Amerika Hitlerének nevezte Trumpot. Ma már ott állnak Trump mögött ezek az emberek. Mert a Trump segítségével hatalomhoz tudnak jutni. Igen, ennyire cinikusak. Ezt ki kell mondani, ezzel szembe kell nézni, semmi másról nincsen szó. Miközben megvannak azok a republikánus párti vezetők, szakemberek, akik viszont ebből már nem kérnek, akik ilyen mélyre nem tudnak lesüllyedni, és elmondják azt, hogy világéletükben republikánus szavazók voltak, de most vagy a demokrata jelöltre szavaztak, nem azért, mert demokraták lettek, hanem azért, mert ebben nem tudnak azonosulni, ez elfogadhatatlan a számukra, vagy pedig, ha nem is szavaznak a demokratákra, de azt mondják, hogy a Trumpra sem fognak szavazni. Tehát ebből is látszik, és ezek nagyon komoly szakemberek, tehát vagy korábbi politikusok, vagy nagyon komoly államigazgatási pozíciót betöltött, több évtizede nemzetbiztonsági téren tevékenykedő szakemberek, akik egyértelműen látják azt, hogy ez a tragédia felé fogja vezetni az Egyesült Államokat és a világot is. És hogy gondolod, mi lehetett az oka annak, hogy az amerikai szupergazdagok nagyságrendekkel több pénzt adtak Trumpnak, mint a demokrata ellenfelének, Kamala Harrisnek? A legnyilvánvalóbb ok az, hogy deregulációt ígér a szövetségi állam hatáskörének és beavatkozásának a megnyírválását ígéri Trump, és az adónak a visszavágását ígéri. Ebből indulnak ki ezek az emberek, illetve abból, hogy pontosan tudják, amit az egyik korábbi Trump munkatárs is mondott, hogy Trump egy nagyon narcisztikus személyiség, akit nagyon könnyű megnyerni, akkor, hogyha behízelgi magát neki az ember, és bármire rá lehet venni tulajdonképpen, mert nincs mögötte valóságos kormányzói tapasztalat és tudás, így tulajdonképpen hajlamos arra, hogy mindig az éppen utoljára meghallgatott vélemény
szerint fog dönteni, hogyha az a vélemény, illetve bocsánat, a vélemény megfogalmazó ember az ő kedvében akar járni. És miért hisznek az amerikai választók Trump elitellenességének? Hiszen ha valaki Trump, az amerikai gazdaság és politikai elit egyik kulcsfigurája, a maga, ha jól emlékszem, 4 milliárd dolláros vagyonával. És miért hiszi el a dúsgazdag és radikális szélsőjobboldali Elon Musknak, hogy valaha is a középosztálybeli és a kék galléros amerikaiak érdekét tartja majd szem előtt Trump? Hát ez jó kérdés, igazából van ebben egy jó adag irracionalitás is. Én egészen odáig elmennék, hogy nézzük meg azt, hogy milyen filmeket néznek az emberek. Én éppen most néztem ennek utána, mik a legnézettebb filmek, videójáték adaptációk, horrorfilmek és egyéb mesketék. Most arról beszélsz, hogy az amerikai közönség körülbelül mit néz a legnagyobb nem számban? Csak az amerikai, ez globális szinten is így van sajnos. Tehát igen, hogy az emberek mesevilágban élnek és szórakozni akarnak. És a Trump a maga nemében, hogyha az ember nem tudja elhelyezni, akkor egy szórakoztató egyéniség, ugyebár, már hogyha az ember nem helyezi el a valóságban az Szoktam, hogy ha nagybácsi az asztalnál, születésnapi asztalnál ülne, a legjobb pofább ember, aki született így a van, Földön. Így van, pontosan. És ugye nagyon tanulságos annak ha jól emlékszem, producernek a szavai, aki annak idején azt a valóságsót csinálta, amelyben Trump, igen, amelyben Trump befutottá vált, és ugye mindenkinek a tévéjén megjelent, és azt mondta, hogy nagyon hibásnak tekinti magát, hogy részt vett Trumpnak a felfuttatásában, mert igazából az egész műsor alapvetően egy elég nagy fake volt, tehát egy hamisítvány. Tulajdonképpen megcsinálták Trumpot a hétköznapi ember szemében, és ennek is megvan még sajnos a hatása, és tegyük hozzá azt is, hogy Trump nem a washingtoni elitnek a része, tehát ő nem töltött be korábban politikai pozíciót, és azon a nyelven beszél, ami ezeknek az embereknek számára érthető. Az amerikai adminisztráció 2016 után, tehát Trump előző elnöksége idején sok tekintetben úgy tűnt, hogy enyhíteni tudta Trump ki- és beszámíthatatlan politikai húzásait. Rémtörténeteket és abszurd eseteket lehetett ugye akkoriban olvasni, hallani arról, hogy mi mindent akadályoztak meg abban a 4 évben az államigazgatás emberei. A hírek szerint Trump azonban már tanult ebből, és állítólag már is összeállította hozzá feltétel nélkül lojális államaparátus névsorát, ami azt jelenti, hogy nemigen lesz belső kontrollja 2025. januárjától Trumpnak. Republikánus többség van a szenátusban, ugye az már biztos, könnyen lehet, hogy az lesz a képviselőházban is, tehát nem lesz az elnöknek törvényhozási kontrollja. A legfelsőbb bíróságban pedig újra ő fog bírákat kinevezni, hiszen az az elnök jogköre, bár az azóta is aktív bírák többségét is az előző elnöksége idején ő nevezte ki, tehát, hogy úgy mondjam, a többség teljesen biztosított. Ezzel megint csak azt akarom mondani, hogy alkotmányos kontrollja sem lesz Trump uralkodásának. Mi lesz így az amerikai demokráciával, a híres fékek és ellensúlyok rendszerével, azaz a hatalom ellenőrzésének intézményrendszerével? Hát igen, ez most az egyik legkomolyabb kérdés, és elég sokan aggódnak emiatt. El is indult nagyon komoly szinteken szervezkedés, kormányzói szinteken. Éppen a kaliforniai kormányzó az, aki ennek úgy tűnik az élére áll talán, és próbálja azokat a kormányzókat összefogni, akik szemben állnak Trumpal, és akik már előre meghirdették azt, így például ez a Gavin Newsom nevezetű kaliforniai kormányzó, hogy már most felkészítik a jogászaikat arra, hogy a szövetségi kormánytól jövő esetleges törvényalkotói változtatásokkal szembe tudjanak menni, azokkal a törvényalkotói változtatásokkal, amelyek káros irányba befolyásolják megítélésük szerint. Aztán különböző civil szervezetek, különböző jogvédő szervezetek, a média szervezkedik annak érdekében, hogy ezekkel a várható szövetségesi kormány részéről meginduló intézkedésekkel szemben. Ebből ugye a tragédia az, hogy még megosztottabbá válik az Egyesült Államok, tehát egy ilyen kvázi polgárháborús állapot küszöbére sodródhat az ország, már abban az értelemben mindenképpen, hogy el fogja lehetetleníteni azt a fajta társadalmi összefogást, amely egy ilyen országnak az egyben tartásához szükséges, és amely szükséges ahhoz, hogy az Egyesült Államok feltalálja magát újra a jelenlegi globális politikában, mert az tény, hogy a jelenlegi külpolitikája nem adekvát. Tehát ez igazából a világnak is rossz lesz.
Úgyhogy azok, akik most nagyon örülnek annak, hogy egy ilyen megosztó politikai vezetés győzött, azok nem tudják, hogy mit cselekedtek. Azt jól tudom, hogy az amerikai alkotmány megváltoztatása azért nem fog neki menni, mert ahhoz 2/3 többség kellene, és ezt a szövetségi államok 2/3 is ratifikálnia kell, márpedig láttuk a választási térképeken, hogy a kékkel jelölt demokrata államok száma azért nem kevés. Nem kevés, meg hát ugye olyan államokban győztek a demokraták, amelyeknek a lakossága ugye nagyvárosokra gondolunk, New York és ugye Kalifornia, amelyeknek a lakossága nagyobb. Tehát ugye a térképre festve ez megtévesztő, mert olyan, mint egész Egyesült Államok vörös lenne, tehát republikánus, vagy trumpiánus, én inkább annak nevezem most már őket, nem is republikánusnak. Azért egészen nincsen így. Ezt említettem előbb is, hogy tulajdonképpen a lakosság arányosan néhány százalékkal kapott több szavazatot Trump, mint a demokrata jelölt, ami azért ilyen értelemben nem egy rossz arány. Olyan értelemben igen, hogy egy ilyen embert tudtak kitermelni republikánus oldalon. Tehát önmagában én a tragédiát nem abban látom, hogy leváltották a Biden kormányzatot, hanem azt, hogy ilyenre váltották le. Hogy a republikánus oldalon nem tudtak kitermelni egy olyan figurát, aki méltó lett volna, hogy leváltsa. Egyébként nagyon sok tekintetben hibáztatható demokrata kormányzatot. Azért az mégiscsak abszurd, nem, hogy a világ legnagyobb országában, vagy legnagyobb hatalmánál 2 alkalmatlan párt, mert a demokrata párt is bizonyos szempontból alkalmatlan, meg a republikánus párt is alkalmatlan arra, hogy megfelelően a demokratikus értékeknek megfelelő elnökjelöltet állítson startvonalhoz. Így van, így van. Ez egy nagyon tragikus látlelet szerintem az emberiségre váró jövőt illetően, hogy itt tartunk, hogy a világ egyetlen szuperhatalma erre volt képes. Egy gyakorlatilag ilyen értelemben cselekvőképtelennek a startvonalra állítása, egy másrésztről pedig mentálisan és morálisan alkalmatlan embernek a startvonalra állítása volt az, amit ki tudott termelni a demokrata párt és a republikánus párt. Ez 4 év alatt, ez tragikus. Tehát azt gondolom, hogy ezt nem fogtuk még fel, hogy ez mit jelent. Most félretéve mindenfajta pártszimpátiát, mert én örültem volna egy jó republikánus elnökjelölt győzelmének. De ez nem az, tehát ez elképesztő, ez tragikus, ezt nem teheti meg valaki, hogy egy ilyen emberre szavazzon. Hol van ez McCain-től például, ugye? Így van, pontosan. Vagy Ronald Reagantől. Még Ronald Reagantől is, igen. Igen. Egyszerűen olyan, mintha egy bohózat lenne, vagy egy negyedvonalbeli politikai thriller, amiben már nem hinném el azt, hogy történhet ilyesmi. De meg tudott történni. Trump persze azt mondta győzelmi beszédében, ismét idézem, ideje félretennünk az elmúlt 4 év megosztottságát, és egyesülnünk kell. Miközben Amerika másik fele, csak nem fele, másként és mással képzelt el, vagy képzeli a jövőjét. Hogyan képzelik ezek a politikusok, kérdezem tőled, hogy egységet teremthetnek maguk mögött azok után, hogy a győzelem érdekében izzó gyűlöletet szítottak a politikai ellenfeleikről, így azok választói iránt is. Amerikában is jön majd, kérdezem, hogy hazaáruló, aki nem őt támogatja? Hát sőt, hazaáruló, illetve sátánnak a képviselője. Itt ebben a tragikus ez tényleg, és én ezért lovagolok ezen a kérdésen ennyit, hogy abban a pillanatban, amikor a jó és a gonosz küzdelmévé válik egy demokratikus versengés, onnantól fogva nincsen esélye annak, hogy egyesüljünk. Hát azok a tömegek, akik éppen azért választották meg Trumpot, mert az ellenfélt a sátán képviselőinek tekintik, azok a saját maguk irtózatos becsapásánál fogják azt tekinteni, hogyha Trump megfordulna és elkezdene teljesen máshogy beszélni, és kivonulnának mögüle, és találnának valaki mást. Nagyon örülnék, hogyha ez így lenne, és hogyha a Trumpnak a távoztával egy újabb republikánus vezetés termelődne ki, és visszavenne ebből az elképesztő fundamentalista retorikából, mert erre nagyon nagy szükség lenne, csak hogy így tudták megnyerni a választást. Ebből a retorikával, ebből az ideológiával, ilyen csoportoknak a nagyon szervezett támogatásával. Sok vélemény szerint Amerika hatalmára a belpolitikai és társadalmi megosztottsága legalább olyan jelentős veszélyt jelent, mint Kína manőverei. A belső megosztottság mennyiben gyengíti szerinted Amerika világpolitikai cselekvőképességét? Nagy mértékben, és ez lehet egyébként a remény arra, hogy valahogy meg tudják majd haladni ezt a fajta belpolitikai megosztottságot, mert így nem lehet
új külpolitikát építeni, nem lehet amerikai nagy stratégiát építeni. Az Egyesült Államok ugyanis eleve óriási bajban van. A világ elképesztő módon átalakulóban van, az Egyesült Államok nyilvánvalóan nem lesz képes territoriális, tehát területi alapon egy birodalmat felépíteni, viszont rá van kényszerülve pont a globalizáció miatt, és pont azért, mert a globalizáció meghatározó pénzügyi és gazdasági szereplője rá van kényszerítve arra, hogy proaktív módon befolyásolja a világ folyamatait. Ehhez fel kellene találnia egy újfajta külpolitikát, ehhez elképesztő módon össze kéne fognia az amerikai társadalomnak, hogy emögött kellő támogatottság legyen, az amerikai politikai előttnek, hogy emögött kellő szakmai háttér legyen. Ha ez nem fog menni, akkor szembesülni fog azzal az Egyesült Államok, hogy tragédia felé fog sodródni a világ, és hiába a kormányzója ennek a hajónak, de ez a hajó a Niagara felé halad pillanatnyilag. Egyébként, ha már a megosztottságról beszélünk, ez a megosztottság Amerikában is Trump lassan 8 éve tartó áldásos tevékenységének köszönhető, vagy nélküle is bekövetkezett volna? Szerintem ő csak egy katalizátor ennek a folyamatnak. Én azt gondolom, hogy nélküle is bekövetkezett volna. Sajnos elég régóta verik félre néhányan a vészharangot. E tekintetben színre lépett ugyanakkor egy olyan személyiség, és igenis van az egyéniségnek és a személyiségnek szerepe a történelemformálásban, aki végtelenül cinikus módon, megfelelve a különböző, nagyon primitív összeesküvés elméleteken felnövő rétegek, illetve fundamentalista rétegek gondolkodásának képes volt ezeket az indulatokat egy győztes választási erővé kovácsolni. Paul Krugman, a közgazdaságtudomány Nobel-emlékdíjas kitüntetettje, a New York Times kolumnistája szerint 1000 tényező alátámasztja azt, hogy Trump erőt kíván bevetni ellenfeleivel szemben, és hogy bosszút áll a belső ellenfelein, akiket egyenesen ellenségként kezel. És még csak nem is kell kivezényelni a katonaságot, hangoztatja a Krugman ebben a cikkében, mert a félelem és az elnyomás légkörét úgy is meg tudja teremteni, vagy úgy is el tudja érni, hogy titokban szabad kezet ad az őt támogató rengeteg szélsőségesnek. Gondolom Krugman a sajtó és minden további ellenfél megfélemlítésére gondol, vagy kérdezem már tőled olyan agresszív fizikai fenyegetésre, amilyenre példa volt a Kapitólium ostroma a 4 évvel ezelőtti választás után. Magyarországon van ugyanis idevágó tapasztalatunk például 2006-ból is, és az elmúlt 14 évből is. De és ez az igazi kérdés, működhet-e ez Amerikában is, amely gyakorlatilag a létrejötte óta demokrácia, más a politikai gyakorlata, kultúrája, mint a miénk. Működhet-e ugyanez ott is? Hát ebbe csak reménykedni lehet, hogy nem, de az Egyesült Államok volt nemzeti hírszerzési igazgatója meg egy pár évvel ezelőtt cikkezett arról, hogy ő nagyon komolyan tart attól, hogy akár fegyveres összetűzésekig is fajulhat a polgárháborús megosztottság az Egyesült Államokban. A Heritage Institute-nak, a Trump mögött álló egyik agytrösztnek a vezetője nyilatkozta azt, hogy ők gyakorlatilag egy új amerikai forradalmat akarnak végigverni az Egyesült Államokon, ami, hogyha a baloldal is hagyja, akkor vértelen lesz. Tehát ezek azért nem annyira megnyugtató bejelentések, és hogyha elolvassuk mondjuk a projekt 2025-öt, ha ismerjük ezeknek a személyeknek az egyéb megnyilatkozásait, könyveit, különböző nyilatkozatait, akkor azért az ember kicsit megijed attól, hogy ők ezt tényleg komolyan gondolják. A kérdés csak az, hogy Trump a saját maga népszerűségének a megőrzése érdekében, és lehet, hogy itt pont Trump lesz a visszatartó erő, aki nem ideológiai alapon gondolkodik, a saját maga népszerűsége megőrzése érdekében mennyire tartja vissza ezeket az erőket. A következő kérdés viszont az, hogy ezek az erők, amikor látják azt, hogy az az elnök, aki az ő segítségükkel került hatalomra, nem hajtja végre az ő általuk kívánt programot, akkor mit tesznek ennek érdekében? Ugye egy nagyon érdekes és szimbolikus ügy volt az abortusz kérdés, ami például a projekt 2025-ben, illetve a emögött álló erők körében egy meglehetősen radikális
ők egy meglehetősen radikális szabályozásban gondolkoznak abortusz kérdésben, és Trump nem győzte a választási kampány során nyilvánvalóvá tenni, hogy ő ezt abszolút butaságnak tartja, ő ezt elutasítja, nem akar bevezetni általános abortusztilalmat, és a többi. Látta azt, hogy ezzel el lehet veszíteni a választást. Volt olyan Trumphoz közel álló személy, aki azt mondta, hogy hát mekkora butaság volt ezt a projekt 2025-öt megírni, hát ne írjuk már le papírra azt, ami miatt támadhatnak bennünket. Nem tudjuk azt, hogy mennyire komolyan veszi ezt Trump, mennyire komolyan befolyásolják a mögötte álló erők. Az biztos, hogy egy amerikai forradalomként beszélnek erről, tehát most a Trump mögötte álló erőkről beszélek, és a kérdés az, hogy a vele szembeálló politikailag megszervező erők, kormányzói szinten, civil szervezetek szintjén mennyire fognak beleállni ebbe a konfliktusban. Az amerikai demokrácia azért elég erős, tehát arra én nem számítok, hogy nagyon simán végig tudna menni ez a forradalom, nem véletlenül nevezi forradalomnak. Lehet, hogy Amerika ezentúl nem a demokráciát, hanem az autokrácia, azaz az egyeduralom és önkényuralom módszereit és rendszerét fogja exportálni így módon a világba is? Az biztos, hogy most ezeknek az erőknek adott impulzust Trumpnak a győzelme. Én továbbra is azt mondom, hogy ilyen módon az Egyesült Államokat kudarc fogja érni a külpolitikában. Ez nem egy fenntartható modell. Tehát itt texasi cowboyként a globalizált világot nem lehet vezetni, és nem lehet újra rendezni, már pedig erre lenne szükség. Előbb-utóbb ebbe a falba bele fognak ütközni. A kérdés az, hogy előbb vagy utóbb, és hogy milyen áldozatok árán. De az tény, hogy az autokratikus gondolkodású, illetve szélsőjobboldali identitárius gondolkodású erők számára ez egy impulzus az Egyesült Államokban. Tulajdonképpen, hogy az ember történelmi perspektívában gondolkozik, akkor ez nem először fordul elő. Nem csak az Egyesült Államokban, hanem a világ történelmi szintjén is, amikor nagyon örülnek bizonyos politikai erők annak, hogy például a náci párt hatalomra kerül, és nagyon jónak és szépnek tűnik minden, senki nem gondolkodik világháborúban, senki nem gondolkodik még holokausztban, de azért már megvannak azok a kis elemek, amelyekből ezeket ki lehetne számítani, hogyha picit is komolyan vennénk ezeket a dolgokat, és aztán egy 10 év elteltével mindenki felúcsúdik, hogy mégse volt ez egy annyira jó ötlet, mint amilyennek látszott. Itt akkor most veszünk egy kis levegőt, de tényleg csak pár másodperc erejéig, és aztán folytatjuk a beszélgetést Buda Péterrel. Új Nissan Juke Hybrid. Próbáld ki! Már is itt vagyunk, és folytatjuk a beszélgetést az amerikai elnökválasztás következményeiről Buda Péter nemzetbiztonsági elemzővel, volt nemzetbiztonsági főtiszttel. Beszéljünk most kérlek a világról. Az Európai Unióban sokan ugyanis attól tartanak, hogy Trump kivonulhat a NATO-ból, megvonhatja a védőernyőt Európától, egyoldalúan fegyverszünetet és békét kényszeríthet ki Ukrajnában, aztán kemény kereskedelmi háborúba kezdhet és segítheti az európai szélsőjobbot. Vegyük végig kérlek ezeket a félelmeket. Egy amerikai, hangsúlyozom, republikánus újságíró szerint Kamala Harris tábora a nemzetbiztonság 1945 utáni értelmezéséhez ragaszkodik, vagyis ahhoz, hogy ha az Egyesült Államok nem akar háborúba keveredni, akkor katonai szövetségeket kell fenntartania, mert így elrettenti és feltartóztatja a potenciális agresszorokat. Trump viszont úgy gondolja, hogy Amerikának ki kell maradnia a nemzetközi viszályokból. Mi a valószínűbb, hogy Trump a fényes elszigeteltséget választja, azaz Amerika bezárkózását, amit annak idején már George Bush is ugye célul tűzött ki, csak közbeszóltak a 2001. szeptember 11-i terrortámadások, vagy Trump kiegyezik a világ autokráciáival, és szövetséget fog ezekből építeni, melynek természetesen az élén ő áll majd. Hát ez egy azért nagy kérdés, mert nem lehetünk azzal tisztában jelenleg, hogy a külső nyomás hatására nem értékeli át Trump vagy a mögötte álló gazdasági körök. Nem értékelik át a jelenlegi hozzáállásukat. Az Egyesült Államokat a történelme során többször kényszerítette rá a történelem, hogy szakítsanak evel az elszigetelődés párti politikájukkal. Én azt gondolom, hogy bármennyire is
ilyen irányt követ jelenleg Trump, és ezzel egyébként meg tudta magának nyerni megint csak a választóknak egy részét, hogy jaj, nem kell nekünk pénzt költeni Ukrajnára, meg erre, meg arra. Nem Ukrajnára költik, az Egyesült Államok biztonságára, az Egyesült Államok prosperitására költik, közvetve persze természetesen a világ prosperitására is, mert azért a 45 után felállított világrend tetszik, nem tetszik, és ennek minden hibájával együtt azért a világ történelme egyik legprosperálóbb korszakának számít. Tehát fel fogja azt fedezni előbb-utóbb az elnök, illetve a mögötte álló csoportok, hogy az Egyesült Államok nem szigetelődhet el, és nem korlátozódhat a tevékenysége alkalmi, biznisz alapú szövetségkötésekre. Az a fajta szövetségesi rendszer, ami kiépült a világháború után, az egy közös politikai kultúrára alapul, és ennek a tengelyét mindenképpen a transatlanti együttműködés képezi. Az Egyesült Államok semmilyen más országgal nem lesz képes ilyen szoros, ilyen közös politikai kultúrára alapuló szövetségesi rendszernek a felépítése, és ez azért nagyon fontos, mert a világban nincs még egy ilyen hatalom, amely ilyenfajta globális szövetségesi rendszerrel rendelkezik. Az a fajta törekvés Kína és Oroszország részéről, hogy a BRICS vagy a Shanghai együttműködés keretében versenytársat állítsanak a transatlanti együttműködésnek és a nyugati világrendszernek, megmosolyogni való, mert olyan államokat tömörít, amelyek egymásnak is egyébként az ellenségei. Indiának és Kínának területi konfliktusaik vannak egymással, és nem sorolom akkor ezeket az ellentéteket, nem beszélve arról, hogy semmifajta közös politikai kultúra nem köti össze őket, azon kívül, hogy bizonyos országok az Egyesült Államokat le akarják taszítani a trónról, tehát ez a politika a dolog mögött. Néhány állam, így India, meg Brazília, még csak ez a szándék sem vezérli, ők csak benne akarnak ebben is lenni, gondolván, hogy ebből is valamilyen hasznot hajtanak. Tehát tulajdonképpen, ha az Egyesült Államok kicsekkol a jelenlegi világrendből, akkor az össze fog omlani. Nincs alternatíva. Nincs olyan működőképes alternatíva, ami ezt a fajta stabilitást fenn tudná tartani, ami eddig fenn volt tartva, korán sem nagyon komoly hibák nélkül, de mégiscsak fenn volt tartva. Egyáltalán Trump kivel köthet békét, illetve kétoldalú megállapodást, Amerika érdekeit nyilván szem előtt tartva? Kínával, Oroszországgal, esetleg ismét Észak-Koreával? Én azt gondolom, hogy Kínával való békekötés az meglehetősen ki van zárva. A legkomolyabb konfliktus az pont Kína és az Egyesült Államok között várható, hogy ez milyen irányba fog eszkalálódni, az rengeteg mindentől függhet. Nyilván a kínaiak gondolkodásától is. Hogyan látják ők a jelenlegi helyzetet, látják-e annyira erősnek az Egyesült Államokat, hogy nem érdemes most velük újat húzni, vagy éppenséggel pont azt látják, hogy annyira destabilizálódik az Egyesült Államok belpolitikája, hogy most érdemes meglépni ezt a lépést. Ezt nagyon nehéz előre kiszámítani. Az biztos, hogy Trump által az Kínával szemben kiszapandó védővámok és egyebek, azok egy nagyon komoly konfrontáció irányába mutatnak. A kereskedelmi konfrontáció, a kereskedelmi protekcionizmus az kevés esetben szokott megállni pusztán kereskedelmi háborúnál két ilyen hatalom között, amelyek között az egyik az éppen felemelkedőben van, a másik pedig éppen relatív súlyvesztést szenved el. De hát ezt már egyszer kipróbálta Trump az előző hivatal idejének kezdetén, és az sem fejlődött tovább, tehát nagyobb vagy politikai konfliktussal. Igen, de most egy újabb 4 év következik, és magasabbról kezdi el énekelni a kottát, úgyhogy magasabbra is fog eljutni ebben a kérdésben, illetve Kínának a stratégiája is egyre konfrontatívabb ilyen szempontból. A kérdés szerintem inkább az, hogy Oroszországgal mi lesz, és én attól tartok, hogy a Trump kormányzat, illetve a Trump kormányzatot meghatározó ideológia, amiről beszéltünk, és most nagyon lehet, hogy sokaknak felcsúszik a szemöldéke, hogy kerül ide a keresztény nacionalizmus kérdése ehhez a területhez, úgy kerül ide, hogy a Trump kormányzatot hatalomba juttató ideológiai csoportoknak egy része Oroszországra régóta már ugyanennek az ideológiának, ennek a keresztény nacionalista ideológiának a európai védelmezőjeként tekint. Nagyon komoly együttműködés alakult ki Trump mögött álló keresztény konzervatív körök, illetve az orosz ortodoxia vezetői között. Ez nyugati részről egy ideológiai forradalomnak a győzelemre jutatására irányul, orosz részről pedig az orosz geostratégiai érdekeknek a győzelemre jutatására irányul. Ők ugyanis abból indulnak ki, hogyha sikerül magukat úgy pozícionálni, mármint Moszkvát,
mint a hagyományos keresztény értékek védelmezőjét, akkor szövetségesekre találhat Nyugat-Európában és az Egyesült Államokban, és elhárul előtte az a lélektani akadály, amely mindig is ott tornyosult Oroszország és a nyugat között. Ez azt jelenti, hogy ezek a keresztény nacionalista körök Amerikában és Oroszországban egyszer csak összeborulnak és szövetséget kötnek, de miért állna ez érdekében Amerikának? Például azért, mert így hatékonyabban tudja fölvenni a küzdelmet Kínával szemben. Az egészen biztos, hogy az a tendencia, ami megfigyelhető, akár az elnökjelölt, például J.D. Vance, vagy az említett média személyiség, Tucker Carlson, és nagyon sokakat sorolhatnék még részéről, akik igencsak minimum baráti módon, de legalábbis semleges módon nyilatkoznak Oroszországgal kapcsolatban, és minél előbb abba akarják hagyni a háborút. A háborúnak a támogatását, Ukrajnának a védelmét, és még pontosabban az orosz agresszióval való szembeszállást, semmi mással nem magyarázható, mint egy közeledési szándékkal Oroszország irányában, amely ideológiai alapokon nyugszik, de geopolitikai célokat hivatott elérni. Számunkra mégiscsak az a legfontosabb kérdés, hogy Trump magára hagyja Európát a saját biztonságának megvédésében, és magára hagyja Ukrajnát. Erről te mit gondolsz? A kampány során kiadott közlemények, kiszivárgott információk alapján arra gondolhatunk, hogy magára fogja hagyni Ukrajnát, mert az Oroszországgal való konfliktusnak a lezárásában érdekelt, ugyanis Kínára akar elsősorban koncentrálni, és ebben adott esetben nem pusztán orosz semlegességre, hanem adott esetben meg akár orosz támogatásra is számít. A kérdés az, hogy a valóság nem fog-e szembe jönni, nem fogják-e azt felismerni, hogy Oroszországgal szövetséget nem lehet kötni. Kik nem fogják felismerni? Ez a kérdés a Trump mögött álló, nem is Trumpra gondolok feltétlenül, hanem azokra, akik esetleg még bármilyen fajta befolyással bírnak az ő külpolitikájára, így bizonyos pénzügyi és gazdasági körökre gondolok. De mi történik, ha Ukrajna nem kap többé sem amerikai pénzt, se fegyvert, hogy feltartóztassa, pláne, hogy visszaverje az oroszokat? Európa akarja és képes lesz-e egyedül finanszírozni Ukrajna önvédelmi harcát, és ha nem, mi történik, ha Ukrajna összeomlik? Mi történik ebben az esetben Ukrajnával, és mi történik Európával? Azért fiktív ez a kérdés, mert Európa egyedül nem akarhatja ezt. Tehát annyira rá van utalva az Egyesült Államokra, hogyha az Egyesült Államok ezt nem akarja, akkor Európa se fogja tudni akarni. De ez pusztán elhatározás kérdése, vagy pedig anyagilag nem bírná ezt finanszírozni Európa? Én szerintem anyagilag tudja finanszírozni, hát Oroszország gazdasága az sehol nincsen az Olaszországnak a mértéke nagyjából, tehát nyilvánvalóan tudná, de ez ennél komplikáltabb kérdés. Európa megosztott lesz, és nem lesz képes önmagában ebbe a konfliktusba beleállni. Ebben egy közös transzatlanti együttműködésre, együtt gondolkodásra lenne szükség. Abban az esetben, hogyha elapadnak a támogatások, akkor Ukrajna el fog veszni. Ez nem kérdés. Ebben az esetben elő fog állni az a helyzet, hogy 600 000 négyzetkilométer egy stratégiailag fontos területen Oroszország kezébe vagy befolyása alá fog kerülni, és Oroszország nem fog megállni. És nem arra kell gondolni, és nagyon kérek mindenkit, hogy ne hessegesse el azzal ezt a problémát, hogy jaj, nem fog megtámadni egy NATO országot Oroszország. Nem ez a kérdés, hogy meg fog-e támadni, hanem az, hogy fogja ezt az erjesztő politikát tovább folytatni, amit most is csinál. Azaz befolyása alá vonni különböző területeket, és kész helyzet elé állítani a nyugatot, amikor már a nyugat nem abba fog gondolkozni, jaj, engem megtámadtak konkrétan katonailag, hanem abban, hogy jaj, megvédjem-e Moldovát. Jaj, Bosznia és Hercegovina szétesésére mit is reagáljak. Van egy kis nemzetiségi mozgódás Észtországban, hát ott komoly orosz nemzetiség van, jó, kapják meg azt is az oroszok. Ha Oroszország azt látja, hogy a nyugat nem mer fellépni vele szemben, tehát nincs elrettentő ereje a nyugatnak, katonailag van, gazdaságilag van, de szándékszinten nincsen, akkor szépen lopva, ahogy a farkas az ajtó nyílásába teszi be a lábát, és a végén már ki fog nyílni az ajtó neki. Tehát egyre nagyobb áldozatot kellene a nyugatnak felvállalni ahhoz, hogy megállítsa Oroszországot.
Tehát te azt mondod, hogy annak van nagyobb realitása, hogy Trump békekötést erőszakol majd rá Ukrajnára, hiszen a kampányában azt ígérte, hogy pillanatok alatt elhozza a békét, ugye? De hát miféle béke lehet? Lehet-e más, mint az, hogy Ukrajna tudomásul veszi az orosz területrablást, az ország kivéreztetését, az infrastruktúra elpusztítását, ami a nemzetközi közösség szempontjából mégis csak annak az elismerését jelenti, hogyha egy nagyhatalom úgy dönt, hogy háborúval terjesztheti ki a befolyási övezetét, azaz más országok semmi bevételével bekebelez területeket és szétdúl egy országot, a nemzetközi közösség ezt végül is tudomásul veszi. Tehát ha Putyin némi pihenő után úgy dönt, hogy kiterjeszti a háborúját mondjuk a Baltikumra és Lengyelországra, bár azt mondtad, hogy nem feltétlenül így lesz ez, lesz már precedens, tehát, hogy Ukrajna példája itt van, tehát akkor miért ne lehetne ezen tovább menni, vagy ezzel tovább Pontosan, lépni? erről van szó. Tehát ugye a nemzetközi rend az pillanatnyilag az állami szuverenitás elvére alapul, ami azt jelenti, hogy senkinek a területét egy másik ország nem veheti el az érintett államnak a beleegyezése nélkül. Ez az alapja az egésznek. Hogyha ez megsérül, és nem kismértékben, és nem valóla nagyon távoli féltekén, hanem Európában, abban a térségben, amelynek a nemzetközi rendnek az alapvető oszlopát képezi az Egyesült Államokkal együtt, tehát a transatlanti szövetség, amely a jelenlegi világrendnek az alapvető oszlopát képezi, nem képes ennek az alapelvnek érvényt szerezni, akkor ez az oszlop alapok nélküli. És ebből mi következik? És azt, hogy ő el fog dőlni, össze fog omolni. És akkor abból mi lesz? És abból egy sokkal nagyobb háború lesz, mint amit most elhárítani vélünk ezzel a hamis békével. Tehát tovább tered a háború Európa felé? Így van, pontosan. Nem azt mondom, hogy azonnal, de abban az esetben, hogyha egy ilyen alapelv kihívását válasz nélkül hagyjuk, egy olyan hatalom részéről, amelyiknek a története erről szól, hogy hódít, és erővel, Oroszországról igen beszélünk, hogy hódít és erővel elvesz szomszédos országoktól területeket, majd azon országok fölé ki akarja terjeszteni a befolyását, amelynek így újonnan a szomszédjává válik. Tudjuk, hogy egy autokráciáról van szó. Ez olyan, mint a terroristával alkudozni, amit ugye nem teszünk. Alapfilozófia. Hiszen akkor precedens teremtünk arra, hogy gyere legközelebb is, és akkor majd még kapsz egy kis pénzt, meg még ilyen engedményt, meg még amilyen engedményt. Az orosz állam egy maffia és terror államnak tekinthető ebben a szempontból sajnos jelenleg. Az orosz politikai kultúra ilyen. Ezzel szövetséget kötni, ennek engedményt tenni, ezt rászabadítani a nyugatra, egy esetleges ideológiai alapon megkötött szövetség mentén tragédiát fog jelenteni a világnak. Ugyanolyan tragédiát jelentene, mint hogyha annak idején a britek nem hadat üzentek volna Hitlernek, hanem szövetségre léptek volna vele, vagy egyességet kötöttek volna vele. De ezt Trump nem fogja föl? Hogy ez akár az ő pozícióját is, Amerika pozícióját is gyengítheti? Nem vagyok benne biztos, hogy fölfogja az a helyzet. Tehát elérkeztünk oda, hogy egy olyan ember vezeti a világ első számú hatalmát, illetve fogja hamarosan vezetni, akivel kapcsolatban nem csak én nem tudom, hanem nagyon sokan, akik őt jobban ismerik, hogy felfogja azt, hogy hogyan működik a geopolitika. Felfogja a különböző politikai kultúrák közötti különbséget, hogy nem lehet minden politikai kultúrát egymással kibékíteni. A nemzetközi rend egy civilizációs értékválasztás. A jelenlegi nemzetközi rend, a nyugati értékszövetség pláne az. Ezt odadobni egy ilyen primitív politikai kultúrának, illetve egy szintre hozni egy ilyen kultúrával, ebbe beengedni ezt a politikai kultúrát, ez le fogja rombolni a mi rendünket, és a másikat nem fogja felemelni. A Brit Fegyveres Erők Kutatóintézetének egyik elemzője írt arról épp a napokban, hogy az ukránoknak nem megfelelő ugye a légvédelmük, emellett nincs elég tüzérségi lőszerük sem, ezért kénytelenek fokozottan a gyalogságra hagyatkozni, és ez bizony nagyon sok halottal jár. Magyarázd el kérem szépen, hogyha Európa és Amerika több mint 2 éve úgy döntött, ez az előbbiekkel összefüggésben fontos, hogy támogatja Ukrajna fegyveres önvédelmét az orosz agresszióval szemben. Miért nem biztosít számára elég hadi felszerelést? És ez még nem a Trump korszak, ez még a Biden korszak.
Igen, abszolút hibáztatható a Biden kormányzat, a demokrata külpolitika ebben a tekintetben maximálisan. Nagyon nagy a felelősség egyébként még az Obama kormányzatnak is, akik időben nem ismerték fel az orosz veszélyt, és nem időben kezdték felépíteni azt az elrettentési filozófiát és az ahhoz rendelt szoftvert és hardvert, amivel el lehetett volna riasztani attól az oroszokat, hogy ebbe belekezdjenek. Az a probléma, hogy egy háborút nem lehet időnként küldözgetett néhány tankkal, meg tüzérségi fegyverrel megnyerni egy ekkora területen. Itt fegyverrendszereknek az előre látható forgatókönyv szerinti leszállítására lett volna szükség. Pontosan tudjuk azt, hogy beígért fegyvereknek egy töredéke érkezett még csak meg Ukrajnába, így nem lehet háborút tervezni. Az nem úgy van, hogy oda küldök 20 tankot, hát 20 tankot egy nap alatt kilőnek egy ilyen háborúban. Ebben nem lehet hadjáratokat tervezni, vagy védelmet erre nem lehet felépíteni. Sajnos az Egyesült Államok sem mert ebbe a konfliktusba időbe beleállni, nagyon-nagyon tévesen mérve fel egyébként szerintem az erőviszonyokat, nagyon-nagyon elhibázott szakmai döntéseket hozva. Erre vonatkozóan hadd idézzek egy olyan volt CIA-s magasrangú tisztet, aki már a szovjet időkben is az amerikai hírszerzésnél dolgozott, majd nagyon sokáig azt követően is, aki azt mondta, hogy az a probléma, hogy ezekben a döntéshozói pozíciókban olyan emberek vannak, akik soha nem dolgoztak valójában terepen, vagy egyetemi oktatók, vagy pedig politikai tanácsadók voltak világéletükben. És nem tudják, nem értik azt, hogy hogyan működik ez a valóságban. Ezért vagy túlrajzolják a veszélyt, vagy pedig alábecsülik, de semmiképpen sem találják el. Na de akkor, ha jön Trump, békét köt Putyinnal, akkor mégiscsak ez azt jelenti, hogy Putyin győzött, legyőzte Ukrajnát. Te ezt látod realitásnak? Nem feltétlenül arra gondolok, hogy egy az egybe egyik napról a másikra azt mondják az ukránoknak, hogy akkor vége van, adjátok meg magatokat, és akkor amit eddig elvettek az oroszok, akkor az úgy van. Itt nyilván egy tűzszünetről lehet majd szó, és elindulnak a területi alkotozások. Ez már a kompromisszumnak a lejtője, ami az oroszok számára megint csak a nyugati szándékoknak a komolytalanságát fogja jelezni, úgy értem, a nyugati elrettentési szándékoknak a komolytalanságát fogja jelezni. Minden ilyen jellegű alkuba való belemenés a nyugat részéről azt jelzi az oroszok számára, hogy a nyugat fél tőlünk, nem meri fölvállalni a konfliktust, majd valamilyen kis időhúzással ilyen-olyan alkukat kötünk, és folytatjuk később, folytatjuk máshol. És azzal kapcsolatban mi az álláspontod, hogy Trump szétveri a NATO-t, ahogy azt némely amerikai szakértő jósolja, vagy pusztán megmarad a korábbi követelésénél, hogy a NATO tagállamok fordítsanak több pénzt a védelmi kiadásokra? Azt nehezen tudom elképzelni, de lehet, hogy még mindig naív vagyok, hogy de jure is szétverné. Azt nem igaz, hogy nem ismerik fel, hogy a NATO az Egyesült Államoknak az érdekeit is védi, és az Egyesült Államoknak a hatalmi katonai projekciós képességét erősíti, ami nélkül az Egyesült Államok nem tud világgazdasági tényezővé se válni, illetve nem tudja ezt a pozícióját megtartani, ami most a kínai veszéllyel szemben talán fontosabb is, mint valaha. Hogy ezt mikor fogják felismerni, hogy a NATO-ra nagyon nagy szükségük van, sőt, a NATO-nál jóval hatékonyabban működő szövetséges rendszerre is jóval nagy szükségük van, ezt nem tudom. Lehet, hogy ehhez szembesülniük kell majd azokkal a kudarcokkal, amely ennek a felismerésnek a hiányából fakad. Milyen kudarcokra gondolsz? Hát, hogy kinyílik a szeme azoknak a trónkövetelő hatalmaknak, amelyek fel fogják ismerni azt, hogy a NATO igazából egy fogatlan oroszlán, és nem képes érvényt szerezni azoknak az elveknek, amelyekre pillanatnyilag a nemzetközi rend alapul. Ha az a helyzet áll elő, hogy Trump szétveri a NATO-t, utána mire építhet Európa? Hát szerintem semmire. Én annak semmifajta jövőjét nem látom, hogy itt kialakul majd egy önálló európai védelmi rendszer. Ugye talán a finn külügyminiszter vagy miniszterelnök vetette föl azt, hogy egy közös európai hírszerzésre is szükség lenne. Nem állott Európát. Láthatjuk azt, hogy ez a nemzetállami föderációs, Európai Egyesült Államok, stb. Ezek a fajta paradigmatikus viták, ezek jelenleg is tartanak. Az Európai Uniót alkotó államok nem fogják feladni a szuverenitásuknak ezt a részét. Legalábbis mindegyikük biztos, hogy nem fogja ezt feladni. Megvannak azok a különbségek a különböző államok között, amelyet ezt lehetetlenné teszik sajnos. Úgyhogy
életképes módon szerintem az Európai Unió az Egyesült Államok nélkül, az Egyesült Államokkal kötött szövetség nélkül nem képes komoly biztonságpolitikai tényező maradni. Szerintem ez lesz az, amit majd az Egyesült Államok is fel kell, hogy ismerjen, és ez lesz az, ami a jelenlegi előrejelezhető feszültségek csökkentése irányába kell, hogy hasson a későbbiekben. Bár Európát illetően számos szakértő azt mondja, hogy Trump elnöksége valamelyest, vagy talán teljes mértékben ébresztő lesz Európa számára, hogy rájönnek az Európai Unió vezetői, hogy sokkal inkább közös és határozott álláspontot kell kialakítani a külpolitikában, meg a védelmi politikában az EU tagországainak, de a belpolitikában is, amennyiben sokkal nagyobb figyelemmel kell, vagy kellene lenniük a közös érdekekre, a nemzeti érdekek makacs képviselete helyett. De erre mondott te azt, hogy ez szinte biztosan nem fog megvalósulni, ismerve az egyéni törekvéseket, hogy mindjárt csak Magyarországra gondolja. De te sem tudtad mosolygás nélkül végigmondani ezt a kérdést. Tehát, hogy ez igazából számomra ez elképzelhetetlen. Lehetnek ilyen európai vezetők, de ugye a következő kérdés az, hogy kik lesznek ezek az európai vezetők. Itt választások lesznek. Németországban ugye kormányválság van már most. Nem tudhatjuk azt, hogy kik fognak hatalomra kerülni. Mondjuk Németországban várhatóan éppenséggel nem olyan, aki orosz párti lenne, de nem tudhatjuk, hogy ezek a belpolitikai folyamatok kit és mit fognak kitermelni, mennyire fognak beleállni ezekbe a konfliktusokba, mennyire fogják ezt felismerni. Én nagyon óvatos lennék e tekintetben, illetve nem túl optimista, őszintén szólva. Trump az általa beígért védővámokkal, ha jól emlékszem, 20%-os adók kivetését ígérte minden amerikai importra. Meg fogja és meg tudja-e gyengíteni például az európai gazdaságot? 10-20%-os adóról beszél, szerintem igen, és azért is tragikus ez, mert megint vannak a történelmi analógiák. A két világháború között ugyanez volt a politikája az Egyesült Államoknak, ami egyébként hozzájárult az európai gazdasági válságnak az elmélyüléséhez, Németországban is, ami hozzájárult a náci pártnak hatalomra kerüléséhez. Tehát, hogy ezek megint olyan szövevényes, egymással kölcsönös, oda-visszaható mechanizmusban lévő jelenségek, amelyeket föl kéne tudni ismerni. Ezek nem egyszerű bizniszek, hogy na, add nekem a házadat, én megadok érte ennyi pénzt, amiben Trump gondolkodik. Ugye ennél komplexebb dolgokkal ő soha nem foglalkozott életében. Ahogy egyébként az alelnöke sem, és nagyon sokan körülötte. Ezek iszonyatosan bonyolult, organizációs szinten zajló folyamatok. Ezekhez művészek kellenek, ha szabad így fogalmazni, akik minden apró rezdülésével tisztában vannak ennek a rendszernek. Én ezt katasztrofálisnak látom Európával szemben, avval az Európával szemben, amelynek a szövetségesi támogatására az Egyesült Államoknak globális értelemben maximális mértékben szüksége van. Ez Európának is, az amerikai támogatásra, de a jelenlegi globális világban, egy feltörekvő Kína hátterén, cowboyként az Egyesült Államok nem tud fennmaradni. Ez nem egy Clint Eastwood film, de még csak nem is egy Bruce Willis film. Tehát itt az egész világ egy nagy organizáció, egy nagy szervezet, amelyben semmi nem tud úgy működni, hogy ne legyen hatással a szervezetnek más részére. Ezt az Egyesült Államoknak kéne a legelőször felismernie, és azt a fajta modellt kiépíteni, kidolgoznia, amely ebben a leghatékonyabban tudja az ő saját országának az érdekeit szolgálni. De Európa pozíciójával mi lesz? Azt kérdezem. Európa biztonsága és gazdasága gyengülni fog, és az a katasztrófa, hogy ez pont az orosz érdekeknek megfelelően fog történni. Az európai gazdaság hanyatlani fog, mert nem tudja eladni a termékeit, mert drágábbak lesznek az európai termékek. És abból mi következik? Fordítva, hát abból az következik, hogy vissza fog esni az európai gazdaság, társadalmi válság, lehet belőle politikai destabilizáció, lehet belőle erősödhetnek a szélsőséges erők Európában, és amelyek egyébként hagyományosan mindig Oroszország felé húznak, csak úgy zárójelben, mert szemben állnak a mainstream nyugati politikai gondolkodással, és a másik opció az, hogy az velük szintén szemben álló Oroszországhoz fordulnak, adott esetben anyagi segítségért. Aha, tehát akkor azt mondod, hogy jelent Trump győzelme átrendeződést az európai és az Európai Unión belüli politikai erőviszonyokban is.
Ezt azért is kérdezem egyébként, mert szélsőjobboldali Európai Uniós képviselők, spanyolországi Vox párt és az osztrák Szabadságpárt képviselői, vagy a fideszes Gál Kinga és Deutsch Tamás örömteli videót tettek közzé a napokban Trump győzelmének hírülvételekor, azzal a felkiáltással, hogy most mi jövünk. Akkor erre gondolsz, hogy tényleg akkor most ők jönnek? Igen, most ők jönnek, de ennek ők se fognak örülni a végén. Ennek nem lesz jó vége. Ez egy nagyon-nagyon rövidlátó gondolkodás, és ebben nem azt mondom, hogy a jelenlegi mainstream nyugati politikai gondolkodás az ne lenne sok tekintetben nagyon rossz, hogy nem kellene rajta nagyon sok tekintetben gondolkodni. Sok olyan területen is, amit egyébként a szélső jobb zászlójára tűrzött és eltorzított. De nem ez a megoldás. Nem az a megoldás, hogy az embereknek a legelemebb félelem ösztöneire alapozva ijeszgetjük őket, és állítjuk szembe őket a társadalom másik oldalával. Nem az a megoldás, hogy leállunk autokrata rendszerekkel pacsizni, ideológiai és biznisz alapon. Az európai civilizáció, a transatlanti együttműködés tényleg egy értékválasztáson alapul, korán sem tökéletes ennek az értéknek a megjelenítése, ugye ezt nem is kell mondanom, de hogy ennek az alapjait is a sútba dobjuk, akkor kiszámítható a következmény. Akkor tényleg az fog következni, amit talán idéztem is már máskor, amit Robert Kagan, ez a egyébként republikánus hátterű nemzetközi kapcsolatokkal foglalkozó szakértő fogalmazott egy könyvében, hogy a dzsungel vissza fog nőni. Ne legyenek illúzióink, tehát ne gondoljuk azt, hogy most föltaláltuk a spanyol viaszt. Nem találtuk föl. Az fog ismétlődni, ami ezt a világrendet megelőzte. Ez a világrend egy unikális történelmi korszak, egy unikális konstellációban a második világháború borzalmainak a sok hatására tudott felépülni. Ez a sok hatás sajnos elmúlt, és most visszatérünk a nullapontra, és kezdünk mindent előről sajnos. Nem talált ki semmit sem az emberiség, valami újat, valami jobbat ennél, akik most jönnek, és multipoláris világrendetről beszélnek. Azok azt kínálják számunkra, amiből 2 világháború kitört. Egy új fejezetet nyitva nem könnyű eligazodni a világ erőegyensúlyának alakulásáról szóló vélemények között sem. A magyar miniszterelnök a korábbiakban olyan véleményt hangoztatott, hogy Kína minden tekintetben ugye utolérte, sőt meghaladta az Egyesült Államok erejét és képességeit. Mindenki más, és persze a tények szerint, viszont az Egyesült Államok még mindig a világ egyetlen katonai, gazdasági és pénzügyi szuperhatalma, és Kína hosszabb távon se lesz, vagy nem lehet a kihívója. Hogy látod, mi várható Trumptól a kínai-amerikai viszony tekintetében? Hát szó nincs arról egyébként, hogy Kína gazdaságilag utolérte volna az Egyesült Államokat. A legújabb elemzések, már néhány évvel ezelőtti elemzések is arról szólnak, hogy nem is fogja utolérni. Az egyfőre eső GDP tekintetében pedig a 60-valahanyadik helyen szerepel, míg az Egyesült Államok az első 5-ben van benne körülbelül. Katonai értelemben ugyanez a helyzet. Tehát itt most ne azt támogassuk, hogy hány kínai katona van és hány amerikai. A globális katonai projekciós képességről van szó, amely ugye egyrészt fegyverrendszereket jelent, másrészt szövetségesi együttműködés, harmadrészt pedig katonai bázis. Kína a kanyarban nincsen az Egyesült Államokhoz képest jelenleg, és még nagyon sokáig nem is lesz. Ettől függetlenül a gazdasági befolyásolási képessége az elég nagy, és az Egyesült Államok számára kulcsfontosságú kereskedelmi térségeben, ugye így a dél-kínai tengeren nagyon komoly grimusz tud okozni. Mint hogy törekszik és okozni rendszeres konfliktusaival. Így van, pontosan. És számos más helyen, így egyébként Európában is, Afrikában is próbálja a befolyását növelni, és magától függővé tenni ezeket az országokat. Ennyit egyébként zárójelbe a multipoláris világrendről, tehát Kína sem szeretetből köt szövetséget ezekkel az országokkal, hanem maximálisan ki akarja őket gazdaságilag használni. Erre ráébredtek az Egyesült Államokban, és én abszolút nem tartom tévesnek azt a felismerést, hogy Kínával szemben valamilyen stratégiára lenne szükség, mert hogy az a laissez-faire gondolkodás, hogy Kína majd tagja lesz a világkereskedelmi szervezetnek, és akkor szépen demokratizálódni fog, és ugyanolyan kapitalista versenytársunká válik, mint az európai országok, hát ez nem jött be, ugye? De azt mondjuk nem tudod megerősíteni, vagy annak nem sok realitását látod, hogy Trump kiegyezne Kínával. A rövid távon egész biztos, hogy nem. Én azt tudom elképzelni, de nem annyira Trump alatt, hogy az Egyesült Államok fel fogja azt ismerni, hogy valamilyen szintű
működési modellt ki kell arra dolgoznia, hogy a globális hatalmát megőrizze. Mi lesz a következménye a világra nézve az Egyesült Államok Kínával folytatott kereskedelmi háborújának? Trump a kampány során például beszélt arról, hogy 10 vagy 20%-os extra vámot vezetne be minden olyan termékre, amelyet külföldről visznek be az Egyesült Államokba, a Kínából érkezőkre pedig 60-100%-osat, ha jól emlékszem. Így van. Az Egyesült Államokra nézve is jelenthet tragikus következményeket, hiszen ez az áraknak a felverését fogja jelenteni, a beszállító láncokon megjelenő költségeknek az elképesztő megemelkedését, és az áraknak a megemelkedését. Ennek a következményei szerintem nagyon nehezen modellezhetőek, attól is függ, hogy ezt ténylegesen végigviszi a Trump, milyen árucikkek esetén fogja ezt végigvinni. Nem lesz ebbe aztán valamilyen fajta gazdasági észszerűség visszaépítve, ezt azért korán sem tartom kizártnak. Valamilyen fajta védővámrendszernek a bevezetését én egyébként nem tartom feltétlenül rossz ötletnek, mert hogy a kínai dömping áru az elképesztő módon tönkre tudja verni a célországoknak a saját iparát. Erre most már egyébként nem csak a nyugati országok jöttek rá, hanem afrikai országok is, hogy ténylegesen a vazallusaivá, a gyarmataivá válnak Kínának. Tehát ugye üdvözölték Kínát, mert végre elmennek a nyugati gyarmatosítók, és annak a nyomait is kitörőjük, és aztán rájönnek, hogy még mindig jobb egy demokratikus gyarmatosító, mint egy autoritár gyarmatosító. Kína az elemzők szerint csak arra vár, hogy kiderüljön, enged-e a nyugati világ, és főleg Amerika Putyin háborújának, ezért nem rohanta le még Tajvánt, amelyet eddig elsősorban Amerika elrettentő ereje védett meg. Ugye ezt ki lehet mondani. Mit gondolsz, Trump például sorsára fogja hagyni Tajvánt? Én szerintem ezt nem teheti meg. Ha sorsára hagyja Tajvánt, akkor abban a térségben, amely tényleg a világkereskedelme feletti ellenőrzésnek egy jó nagy részért felelős, meghatározó részért, inkább így fogalmaznék, gyakorlatilag a kínai dominanciának nyitna utat. Ezzel az Egyesült Államok saját homlokára írná azt, hogy mindent szabad gyerekek innentől fogva. Én ezt szerintem nem teheti meg. Én még ennél egy radikálisabb irányvonalat is el tudok képzelni. Azaz? Hát a konfliktusba való keményebb beleállást. Elég sok olyan hadgyakorlat zajlik jelenleg ebben a térségben kínai részről, amellyel szemben az Egyesült Államok még határozottabban fel tudna lépni, már most időben értésére adva Kínának azt, hogy megengedhetetlen és elfogadhatatlan és kivitelezhetetlen minden olyan szándék, amely Tajvannak a katonai hódítására irányul. Ne feledkezzünk el egyébként, hogy közben már működik, illetve elindult az úgynevezett AUKUS együttműködés, amely ennek a térségnek ben lévő nyugati hatalmaknak a katonai haditengerészeti fejlesztésére irányul, nagyon komoly szintű fejlesztésére, amely néhány éven belül megtermi a maga gyümölcsét. Ez egyrészt egyébként Kínának a Tajvan meghódítására irányuló szándékait felgyorsíthatja, hiszen zárul az időablak, amelyen belül ezt reálisan kivitelezni tudja. Másrészt viszont elrettentő erővel is bírhat már adott esetben Kína számára, abban az esetben, hogyha az Egyesült Államok, illetve a vele szövetséges, főleg angolszász hatalmak Kína számára világosan értésére adják, adott esetben a fegyveres erőnek a felvonultatásával is, hogy ezt ők nem tekintik játéknak. Jelenleg ugyanis nem tartózkodik tartósan ebben a térségben olyan haditengerészeti erő az Egyesült Államok részéről, amely egy villámtámadást Kína részéről meg tudna akadályozni Tajvan irányába. Miután elfoglalta Tajvant Kína, utána már sokkal nagyobb áldozat árán tudnák őket onnan kiverni. Megakadályozni kell ezt a támadást, nem pedig utána felszámolnia a bevonuló kínai erőket. Ezt kellett volna egyébként Ukrajnában is tennie az Egyesült Államoknak. A világ egy másik térségére térve, az izraeli-palesztin konfliktus ügyében vajon mit lép majd Donald Trump? Az arab származású amerikaiak ugye bojkottálták a demokrata Kamala Harris, mert a Biden kormány Izrael támogatta, bár Michiganben Harris körülbelül 80 000 szavazattal maradt le Trump mögött. Ugyanakkor Amerikában erős a zsidó lobby is. Nem beszélve arról, bár ez nem okvetlenül politikusok szempontja szokott lenni, hogy régóta nagyon-nagyon kellene valamiféle békés együttélési megoldást találni és kikényszeríteni Izrael és a palesztinok között. Mindezekhez képest mi várható szerinted ebben a térségben Trumptól? Én a konfliktusnak az eszkalálódására számítok. Itt is? Azért, mert jelenleg Izrael olyan stratégiai helyzetben van Iránnal szemben,
amelyről nehezen tudom elképzelni azt, hogy nem fogja kihasználni. Iránnak az érdekérvényesítő szervezetei, a Hamas és a Hezbollah, azok gyakorlatilag meg vannak semmisítve. Iránnak a légvédelme, a nagytávolságú légvédelme meg van semmisítve, ugye ez a legutóbbi izraeli légicsapásokon keresztül történt meg. Iránon belül a társadalmi elégedetlenség nagyon nagy. Külső és belső ellenzéki erőknek a törekvései egyértelműek egy rezsimváltásra. Tudjuk azt, hogy Ahmadinejad volt iráni elnök, gyakorlatilag szemben áll a jelenlegi iráni vezetéssel. Meghalt az volt iráni elnök, aki a jelenlegi ajatollának az utódja lehetett volna, aki egy erős legitimációval bíró utódjelölt, tehát nagyon hamar az egyébként súlyosan beteg és idős ajatolla nagyon hamar bekövetkező távozásával komoly utódlási válság törhet ki az országban. Én azt gondolom, hogy Izrael és a Trump mögött álló csoportok is egy iráni rezsimváltásra készülnek. Az iráni ellenzéki erők is. Nemrég Berlinben egy-két hete volt, talán egy hete volt egy komoly konferencia, iráni ellenzékiek által szervezett konferencia, ahol korábban a Trump adminisztrációban dolgozó magasrangú tisztviselő tartott beszédet, és arról beszélt, hogy megérett a helyzet egy iráni rezsimváltásra. Ez már adhat kicsit támpontot számunkra a tekintetben, hogy mi várható a Trump kormányzat részéről e tekintetben. Úgyhogy én azt gondolom, hogy egy ilyen rezsimváltásnak az előkészítése zajlik. Ugye nem történt meg az Izrael részéről az a fajta válaszcsapás, amire sokan vártak. Azért nem történt meg, mert kivárták az elnökválasztást, az amerikai elnökválasztást ezzel. Én azt gondolom, hogy ez még korán sincsen befejezve. Ha jól emlékszem, az izraeli vezérkari főnök volt az, aki a légicsapás után, amit az Izrael intézett Iránnal szemben, mondta azt, hogy ezzel még messze nem fejeztük be a dolgokat, még csak a közepében vagyunk. Egy bizonyos Michael Oren, aki Izrael korábbi amerikai nagykövete volt, talán a Jeruzsálem Postnak adott interjújában azt hangoztatta, hogy Iránban egyenesen rettegnek Donald Trumptól, mert kiszámíthatatlan, és ez tulajdonképpen két dolgot jelenthet. Egyfelől az, hogy Teheránnak nagyjából nem több mint 2-2,5 hónapja van arra, hogy kifejleszte a nukleáris fegyverét, anélkül, hogy azonnali amerikai katonai válasszal kelljen szembenéznie. Másfelől azonban a Joe Bident, mint távozó amerikai elnököt már nem kötik a választói felhatalmazással kapcsolatos aggályok, így gyakorlatilag megtehet bármit, akár még egy Irán elleni katonai csapást is elrendelhet, még ha ez korábban nem is képezte a politikája részét. A kérdés tehát az, hogy vajon Donald Trump hozzájárul ahhoz, hogy még inkább elfajuljon ez az egész közel-keleti konfliktus? Kérdésejesztő, hogy hogyan fogja el elfajulásként, vagy a konfliktus rendeződése irányába tett lépésként. Egy Iránnal szembeni támadást én nem feltétlenül úgy képzelek el, hogy most bevonul, sőt, egyáltalán nem úgy képzelek, hogy bevonul oda az amerikai hadsereg. Itt tulajdonképpen egy már létező társadalmi feszültség előtt kellene megnyitni a kaput, azzal, hogy az iráni rezsim fennmaradása szempontjából kulcsfontosságú pozíciókat semmisítik meg, vagy rogyasztják meg. Gondolok itt az iráni forradalmi gárdára és a különböző erőszakszervezetekre. Tehát delegitimálják egyrészt a rendszert, azzal, hogy demonstrálják az iráni társadalomnak, hogy nem képes megvédeni a rendszer magát, illetve fizikailag is lehetetlenné teszik azt, hogy a kitörő demonstrációkat el tudja nyomni ez a rendszer. Emlékezzünk rá, hogy pár évvel ezelőtt nagyon komoly és hosszú ideig elhúzódó iráni demonstrációk voltak, abból ugye, hogy az iráni vallás és erkölcs rendészet megölt egy fiatal hölgyet, aki nem úgy viselte a kendőt, ahogy kellett volna. Tehát számíthatunk arra, hogy az iráni rezsim az nagyon ingatag. Szóval számítanunk kell arra, hogy nagyon ingatag alapokon áll. Nagyon nehezen lemodellezhető azért egy rezsimváltás, amihez nem kell az országot elfoglalni, nem kell nagyon komoly katonai erőkkel felvonulni, bizonyos célpontokat kell sebészeti pontossággal megsemmisíteni, még csak nem is a nukleáris létesítményekre gondolok itt. Ehhez igazából a terep nyitott. A légvédelem megsemmisítve, már legalábbis ami releváns ilyen szempontból. Tehát a kérdés még egyszer az, hogy az Trump rendszer ezt eszkalációként, vagy pontosan a béke megteremtésének a lehetőségeként fogja felismerni, és a még nagyobb kérdés az, hogy mit szól ez Oroszország és Kína a háttérben.
Egy kicsit beszéljünk a Balkánról. Nyilván azzal tisztában van Amerika, és előbb-utóbb emlékeztetik erre Trumpot is, hogy Putyin erőteljes befolyásra törekszik a Balkánon, akár újabb fegyveres konfliktusok kirobbantása árán is. És ebben tetrekés segítő is vannak, ugye Vučić szerb elnök és Orbán magyar miniszterelnök, pénzzel, hitellel, gazdasági befolyás szerzéssel, politikai támogatással, média manipulációval, menedékjoggal, sőt fegyveres összecsapásokkal is. Lásd ugye Koszovót, segítik az orosz törekvéseket. Európa tudja ezt, de Amerika, amelynek a 90-es évekbeli balkáni háborúkat végül fel kellett számolnia, és meg kellett oldania, vajon tudja ezt? Szempont lehet-e ez majd Trumpnak? Ez a kérdés. Hát tartok tőle, hogy nem. Tartok tőle, hogy időben ezt nem ismerik fel, és tartok tőle, hogy azt sem ismerik fel, hogy igazából tulajdonképpen Oroszország itt egy geopolitikai játszmát játszik a térségben. Ukrajnának a de facto vagy de jure meghódításával, Magyarországgal kötött igen szoros szövetség, és a Szerbiával kötött igen szoros szövetség segítségével gyakorlatilag egy geopolitikai földhidat képez egészen Nyugat-Európáig a Balkánon keresztül. Ezt Oroszország mindig is akarta. Történelmi hagyomány Oroszország részéről, azt, hogy ezt a térséget ilyen értelemben megszerezze magának. Sajnos ebbe belemennek sokan, abból kiindulva, egyrészt nem felismerve azt, hogy ez egy milyen fajta geopolitikai egyensúlybillenés lenne ismételten, és abból az illúzióból kiindulva, hogy itt ez a térség valamilyen fajta közvetítő híd szerepet tud betölteni Nyugat-Európa és Oroszország között. Ez egy elképesztő naívság és illúzió, és a történelem nem ismeretéből fakadó téves vélemény, sajnos. Bár éppen a napokban olvastam Kán Csabát a privátbankár.hu-n, aki azt taglalta, hogy a boszniai szerb köztársaság fővárosában, Banja Lukában az egyaránt Kreml közeli, de Orbánnak is jó barátja, ez a bizonyos boszniai szerb szakadárvezető Milorad Dodik koktélpartit rendezett Trump győzelmének tiszteletére, mondván, hogy a győzelme a számunkra fontos értékekhez való visszatérés szimbolizálja. Na most Dodik talán tavaly azt is kijelentette, hogy köztársaságát, a boszniai szerb köztársaságot függetlenné nyilvánítja, ha Trumpot újra választják, amely lépés ugye felrobbantaná az egész Balkánt. A Balkánon a jelenlegi alapvetően a nyugat által, az USA által elért státuszkónak a felborítása zajlik. Ez egyértelmű, és orosz befolyás alá átjátszása. Ez nem kérdés. Azért örül Trump győzelmének egy Dodik, nem hiszem, hogy nála is komoly értékrendekről lenne szó, hanem azért, mert Trumpnak a hatalomra kerülése ezen orosz érdekeknek ágyaz meg, pontosan az előbb említett okok miatt, tudnileg amiatt, hogy az Egyesült Államok egy Trump kormányzat alatt Oroszországgal minden bizonnyal egy barátibb viszonyt akar felépíteni, és adott esetben akár át is engedheti neki ezt a régiót, nem jogi értelemben, hanem befolyási övezetként. De egyébként rengeteg olyan fejlemény zajlik a Balkánon, amit nem lehet semmi mással magyarázni, és ebben sajnos mi is szerepet játszunk, nagyon rosszul felfogott külpolitika. Már ugye a magyar kormány, a magyar kormány igen, egy szerintem nagyon téves külpolitikai irányvonal alapján. A Neue Zürcher Zeitungban írta a konzervatív liberálisabb főszerkesztője a következőket, idézem: Trump számára a politika a brutális hatalmi harccal egyenlő, ám ezzel belesimul az új világrendbe. Trump korszakos változások tünete, a szabadság korát, a dzsungeltörvénye, az erősebb joga váltja föl. Ez volna az, amit Orbán Viktor és az ideológusai világrendszerváltásnak neveznek, a dzsungeltörvénye, az erősebb joga, a diktatúrák összefogása a demokráciák ellen? Nem gondolom azt, hogy ők ezt szándékosan így gondolják, de ez lesz a következmény. Az a fajta elgondolás, hogy itt semlegesek tudunk lenni, meg a konnektivitás és a hasonló címszavak alatt futó külpolitikai világrendszerváltás, nagy stratégiai konnektivitás, gazdasági semlegesség. Ugye ezek az új
ideológiába burkolt jelszavak. Hát önmagában a nagy stratégia, minden országnak kell, hogy egy nagy stratégiája, az, hogy ennek mi képezi az alapját, az az elképzelés, hogy itt a világban vannak olyan, minden szereplő gyakorlatilag egymással tud kokettálni. Ez vagy tájékozatlanság, vagy illúzió, jóhiszemű illúzió, vagy pedig valami olyan speciális geopolitikai játszma, aminek ez pusztán a fedősztoria. Ez utóbbi alatt egyébként azt értem, hogy tulajdonképpen az oroszoknak és a kínaiaknak játszunk. Elég feltűnő az, hogy ebben a semleges külpolitikában kritikával Oroszországot és Kínát nem illettük eddig. Na de annál ez inkább a kérdés, saját szövetségeseinket. Igen, miért érdeke Orbán Viktornak, hogy minden gesztusával támogassa Kínát, Oroszországot, a türknek nevezett országokat, és persze Trumpot, miközben a legtöbb gesztusával gyengíti a nyugati világot, és próbálja szétverni ennek egységét? Én azt gondolom, az a téves felfogás, hogy a jelenlegi világrend Magyarország nem lesz képes a saját teljesítményénél nagyobb tekintélyre és pozícióra szert tenni. Ő abban reménykedik, hogy ezekkel a játszmákkal, különböző hatalmaknak tett különböző szívességekkel, ebben a jelenlegi átalakuló világrendben, amelynek ezáltal lehet egy kis rugást is adni, hogy még inkább átalakuljon, olyan pozíciót és presztízst fog kapni jutalmul az együttműködésért, amit egyébként a nyugati országoktól nem kaphatna. De milyen jutalomra gondolsz? Hát adott esetben területi, befolyásbeli. Területi? Átalakulóban van Európa is, Kelet- és Közép-Európa is átalakulóban van. Egyik magyar kormány sajtónak a címlapján jelent meg egy pár hete ez a történet, hogy nem véletlenül nyilvánvaló, hogy az orosz állami médiumokban azt tárgyalják, hogy létre kéne hozni egy közös államalakulatot itt Kelet-Európában, Oroszország és Nyugat-Európa között, amely egyfajta hídként szolgálhatna, úgymond az osztrák-magyar monarchia mintájára, természetesen nem monarchiaként, tehát egyfajta, valamilyen fajta közös államalakulatról beszélnek, amely magába olvasztaná Magyarországot, Szerbiát, Szlovákiát, Ausztriát például. Oroszországban erről nyíltan beszélnek, propaganda szintjén, de nyilvánvalóan nem véletlenül. Ez Európának a megosztására irányul, ezt nekünk kéne legelőbb felismerni. Tehát az oroszok részéről ezek nem filantróp kezdeményezések. Oroszország mindig is abból élt, hogy a nyugatot megossza. Szovjetunióként is, és aztán is. Ezt naívként nem szabadna nekünk elhinnünk. Azok az ideológiai és geopolitikai gesztusok, amelyeket Oroszország tesz ennek érdekében, azok mind a saját jól felfogott érdekét szolgálják, amelyek egy autokrata rezsimnek az érdekei. Tehát nem egy demokráciának, hanem egy autokrata rezsimnek az érdekei. Ez katasztrófához fog vezetni, ha ebben mi játszótársai maradunk ennek az országnak. Hiába reménykedünk abban, hogy területileg, meg presztízs szempontjából gyarapodni fogunk, ugyanúgy reménykedtünk az első, meg a második bécsi döntésnél is. És mi lett a következménye? Tehát én nem hiszem azt el, hogy nem lehet ennél egy kicsit történelmileg műveltebben és tájékozottabban hozzáállni a világpolitikához. Szóval így zárásképpen milyen világ jön az amerikai elnökválasztás után Trump jövő januári beiktatásával? Hogy foglalnád össze? Hát én úgy érzem, hogy a jelenleg is lejtőn csúszó világrend most egy még meredekebb törésvonalon fog keresztül bukni, és még nagyobb tempóval fog lefele haladni, addig, amíg bele nem csattan valamibe, ami megállásra és belátásra fogja kényszeríteni. Ebben én nem csak egyébként a most hatalomra kerülő erőket hibáztatom, hanem azokat is, akik velük szemben nem ismerték fel ezeket a problémákat időben, azokat a problémákat, amelyekre most bazírozva ezek a fajta jobboldali erők, szélső jobboldali erők hatalomra kerültek, ezekre a problémákra nem kínált választ, és úgy élte az életét, mint hogyha és hadd idézzek most egy első világháborúra visszaemlékezve író személyt, aki azt mondta, hogy most visszaemlékezve az első világháború előtti évekre úgy éltünk, mint hogyha egy nagy tutajon úsztunk volna pezsgős pohárral a kezünkben, és nem vettük észre, hogy a Niagara vízesés felé tartunk. Hát ez nem valami bíztató végszó, viszont alapos elemzést kaptunk tőled, Péter, köszönöm szépen, amelyből én mondjuk azt a következtetést viszem haza, hogy igen nehéz idők jönnek a világra, nem mintha a Trump visszajöveteléig olyan nagyon rendben mentek volna a dolgaink, de mint mondod, ez még nagyobb esésbe fog torkollani. Köszönöm szépen.
Buda Péter nemzetbiztonsági elemzővel, volt nemzetbiztonsági főtiszttel beszélgettem, leginkább arról, hogy mire számíthat a világ Donald Trump megválasztásával. Néhány másodpercre kérem még a türelmüket. A műsorszám felemelő pillanatait a Nissan támogatja. Szeretném azok figyelmébe ajánlani, akik még nem látták az Emberek, történetek az aluljáróból című legutóbbi 2 részes riportműsorunkat, amelyben elhagyva ezt a stúdiót megszólaltattam 2 aluljáróból is az éppen arra járó embereket, és mondhatom, hogy meg annyi kivételes, esetenként megindító sors jött velem szembe. Az igazi apámat meg inkább nem részletezném. Sajnos vele nőttem fel, és hát nem vetette meg az alkoholt, olyankor meg eljárt a keze. Verte? Engem csak addig vert, amíg én nem kezdtem el elverni őt. Boldog ember? Hát mihez képest? Ahhoz, aki ott fekszik, ahhoz képest igen, de ugyan magammal hát nincsenek ilyen önértékelési zavaraim, de elégedetlen vagyok, de hát ezt majd magammal kell. Elégedetlen mivel? Hát magammal. Sajnos a többség úgy definiálja a munkát, hogy valami szükséges rossz. Tehát ahogy mondtam, hogy meg kell ölni a lelkünket azért, hogy ki tudjuk fizetni a számlánkat. Nagyjából a társadalom 70%-a az, aki utálja a munkáját. Tehát kisebb-nagyobb mértékben, de nem szereti azt, amit csinál. Mindig általában le tudja beszélni a végzetes tettéről az illetőket? Itt sosincs bebiztosítva a siker, mindig kétesélyes, amikor neki kezdünk ennek a történetnek. A jellemző az, hogy akit megszólítunk és szóba tudunk elegyedni vele, az általában meggyőzhető arról, hogy ne tegye meg. De van, aki például nem is hajlandó kommunikálni, ugye? Előfordul az így. És akkor az ön szeme láttára bekövetkezik a végzet? Előfordulhat ez is. És úgy valahogy így a 30-as éveim közeppetáján jött az, hogy én igazából, úgy, ha nagyon magamba nézek, akkor nem vágyom gyerekre, és hogy én teljesen jól meg vagyok Hát se férre, se gyerekre nem vágyik? Ezt 30 éves kora körül sikerült tudatosítani így magában? 30-as éveim közepén inkább. A társra vágyom, tehát természetesen nem egyedül szeretném élni az életemet, tehát nagyon fontos, hogy legyen társam, tehát a szerelem, az nekem is nagyon fontos. Nekem a házasság intézményével vannak alapvető problémáim, de először az tudatosodott bennem, hogy gyereket nem szeretnék. És mindig szükséges innia? Igen, mivel alkoholista vagyok. Ezzel fel is menti egyúttal magát? Nem. Mert nem muszáj. De önnek mégis muszáj. Nekem muszáj sajnos, mert mikor a véralkohol szintje az embernek leesik, akkor elkezdenek jönni a testi tünetek. Hajnali, ízadás, remegés, megvonási tünetek, etc. És akkor már ma reggel is azzal indította a napot, hogy ivott? Igen. És mennyit? Miből? Egy fél literről. Gyengeni az, meg egy doboz jó hideg téhel. Tehát ez a 2 részes aluljárós műsor megtalálható a Friderikus Podcast YouTube oldalán, illetve ajánlom, hogy egy nagyon felszabadult, szórakoztató, itt-ott megható beszélgetésről se maradjanak le, amely a szeptemberben 80. születésnapját ünneplő Pogány Judit színművésszel készült. Az állatszeretetet az nyilván kapcsolt részként vitte tovább tőlem. Egyébként azt a Koltai Robi is, mert az ő életében soha nem volt semmilyen állat jelen, de amikor a fiam egyszer egy temetőbe volt a nevelőmamával, és hazafele hoztak egy kis cicát, mert hogy egy bokorba sírt, jó, megvan a kis cica, és akkor a Robinak mutattam, hogy milyen helyes, és mondta, hogy igen, mondom, hogy nem simogatod, az majd holnap. Tehát neki semmilyen állat nem volt a közelén. Ez mennyire Kolta is, igen. Majd holnap megsimogatja. Na és akkor utána viszont olyan állatbolond lett, hogy hát volt egy fő cicánk, a Marci, 20 évig élt, hát az itt feküdt a feleség helyén, a Robival, és ha le kellett volna vágni, a Robi kezet elzsibbadt, és nem fordult át a másik oldalra, nehogy a Marci elmenjen, és akkor nem bírta tovább
akkor nagy nehezen kihúzta, átfordult, és akkor Marci nyögött, és akkor átjött ide, és ott feküdt vele tovább. Tehát, hogy a Marciér a karját levágatta volna. De aranyhörcsög is képes volt órákig így terveszállásba, mert az aranyhörcsög szaladgált a pulóvere, meg a nadrágja lesről, itt kibújt, és fogocskázott, megfoglak, elszaladt az aranyhörcsög. Tehát egy téboly, mert így halálvicces volt a Robi kapcsolat az állatokkal. De időközben bővült archívumunk is, régi új felvételénk sorát gyarapította, például a Cvak Birodalom egykori fejével, Cvak Péterrel 1992-ben készült beszélgetés. Ugyanekkor volt a stúdióban Esztergályos Cecília, vele egy vidám interjú készült 32 éve. 2 találkozásomat is beválogattuk az archívumba 1995-ből és 2008-ból, az előbb nagyon fiatal Lékó Péterrel, majd 13 év elteltével a már világkupa győztes sakknagymesterrel, de felkerült ugyancsak ide az archívumunkba az egykori Békítő Showból visszaidézett találkozás, Paudics Béla színművész és az akkor már évtizedek óta nem látott féltestvérek között, valamint közkívánatra egy újabb remek tudományos értekezést kaphatnak Lukács Béla elméleti fizikustól. Nézzenek bennünket, kérem, és akkor találkozzunk legközelebb is.